Köszöntöm nézőinket, szervusztok, ez itt a Partizán Csilla, Partizán hétközi late night show-ja. Az előbbiekben a bujdosó triót hallhattátok, Kálmán Andrissal kiegészülve, ők még vissza fognak térni majd az adás végén. A mai adásunkban a Kölyök idő című ifjúsági műsor egykori szereplői közül hívtunk el néhányat, hogy velük idézzük meg ezt a műsort. Elfogadta meghívásunkat, és itt van velünk Sök Norbert, szia! Szia. Géva Juli, szia! Hello, hello. Kovács Robi, szia! Szia! Acél Réka, szia! És Gaskó Balázs. Szia. Szia, sziasztok! Hello. Itt már az adás előtt egy kicsit elkezdtünk beszélgetni, és az volt az első kérdésem hozzátok, hogy ti utoljára együtt mikor ültetek össze, mert hogy ugye ez egy nagy társaságnak tűnt, de valójában egy kicsike társaság ahhoz képest, hogy hát több tucatnyi ember vett részt, csak a képernyőn, a Kölyök idő létrehozatalában. Volt-e valaha a műsor lezárulta olyan összejövetel, ahol mindenki jelen volt? Most mondjam el, hogy kell bánni a Robival, vagy az, ne nézz a Robira, ne őt kérdezz, mert elkezdi, és akkor onnantól nekünk nem jut szerep. Robi... De egyébként mindenre emlékszik, tehát igen. Ha bárkiben kétség van, akkor ő de fogja most, megválaszolni. Most kifejezetten nem én szeretném megválaszolni, hanem a Juli. Lett volna egyébként egy nagy, közös nagy találka, a Covid idejére esett, úgyhogy eltöröltük, úgyhogy nem... Csúr időzítettetek. Nem, teljesen jól, tehát hogy mi mindig összejövünk, általában 6-8-an. A nagy találka az nem jött össze azóta semmióta, szétment a csapat. De novemberben mi például Julival egy picikét, de úgy találkoztunk. Hát mindig van egy kísérlet, és akkor valaki el tud jönni, valaki nem. Igen, a teljes gárda sosem, de azért elég sokan ott tudunk lenni egy ilyen találkozón. Na most a csatorna nézőinek szerintem van egy jelentős része, akinek fogalma sincs, hogy volt ez a műsor. Most kapcsoltak át. És ne kapcsolnak el sehova, mert őket egy kicsit meg akarjuk segíteni, és nyilván nektek is be akarjuk rakni az a nosztalgia faktort a szívetekbe, úgyhogy nézzük meg azt, hogy a legelső adásban Balázs, Réka és Robi hogyan köszöntöttétek a nézőket, tehát hogy honnan indult ez a történet, és hova jutott el mostanra. Nézzük meg akkor ezt az első bejátszást. Anya. Sziasztok! Hát tényleg eljött a mi időnk, legalábbis a Kölyök idő első adása. Engedjétek meg, hogy bemutatkozzam, Gaskó Balázs vagyok, 19 éves, majd egyetemre szeretnék járni, de most még dolgozom. És most a többi kölyköt is bemutatom. Acél Réka. Réka! Bocsánat, Acél Réka vagyok. 5. B-s tanuló, szeretek teniszezni, olvasni, és van egy kisöcsém. Akit állandóan magával hord. Kovács Róbert. Kovács Róbert vagyok, 6. D-osztályos tanuló, szeretem az irodalmat, a történelmet. Aha. És bűvészkedni nagyon jól tud. Ugye azt valószínűleg egyébként, aki nem látta a műsort, egyébként a neten rengeteg adás elérhető, tehát aki szeretné pótolni, az ezután majd megteheti. De hogy valószínűleg ebből is azért lehet látni, hogy van egyfajta keresetlensége az egész adásnak. Nagyon kereste még a formáját az első adástól kezdődően. Végig. A teljes társaság. Nagyjából az utolsó adásig bezárulak. De ugye ez nagyon fontos, hogy ez a rendszerváltás előtt indult el, és végigkövette a rendszerváltás első időszakát, és akkor ez a keresetlenség még nagyon benne volt szerintem a televíziózásban. Számotokra ez mikor volt felszabadító, mikor volt ijesztő, hogyan alakult ez ezzel kapcsolatos érzésvilágotok, és akkor elsőként Juli. Én? Igen. Az első generációban benne sem voltam. Tehát, hogy ezért. Én másodvonalbeli voltam. Van egy rálátásod akkor. Nézd, hát én 14-15 éves voltam, amikor bekerültem ebbe a műsorba, az 1995-ben volt.
Nekem nem volt olyan pillanata ennek a műsornak, amikor én ne így álltam volna, és remeket kezem, lábam egyébként. Végig szorongtál? Hát mondjuk, igen, egyébként. Én rettenetesen lámpalázas vagyok. Úgyhogy nagyon sokáig tartott, mire ezt, hogy le tudtam küzdeni, és meg tudtam szólalni úgy rendesen kamera előtt. De valószínűleg a Vera, már Takács Vera a műsornak a rendezője, nagyon kedveltem, meglátott bennem valamit, valószínűleg a szőke hajamat meg, hogy tudtam énekelni. Meg hogy én voltam mindig a jófej barátnő ebben az egész sorozatban, úgyhogy beválogatott, és akkor bekerültem ebbe a csapatba. De a lényeg az, hogy én szerettem, tehát most már, hogy visszanézünk erre a műsorra, most már nem lehetne ennyire spontán, ennyire szabadon beszélni a dolgokról, ennyire bárdolatlannak, keresetlennek lenni. Sokkal irányítottabb lenne, hogyha ez a műsor ma forogna. Akkor szerintem pont ez adta a báját, hogy bárki bármit mondhatott, bárki elmutatta a véleményét, és nyilván aztán... Csak nem került be az adásba. De sokkal lassabb volt minden, tehát sokkal lassabb volt maga a világ is, sokkal lassabban működtek a dolgok, és ezért nem az volt, hogy így vágták össze, tehát ha megnézed a világ legrosszabb gyerekét, vagy igen, bármelyik kölyökidős nyári filmet, stb., sokkal lassabban van vágva. Tulajdonképpen nem történik semmi, de mégis történik valami. Tehát nagyon lassú, úgy szépen halad, és akkoriban nem is kellett nagyon sietni, és ez volt a tempója mondjuk a tévés műsoroknak is, filmeknek is, ha visszanézel bármilyen régi filmet, azok is sokkal lassabbak. Tehát szerintem most ezeket így 3 percre össze lehetne vágni a mai tempóval. Tehát azért ezt is vegyük figyelembe, hogy szerintem a 80-as évek végén, 90-es évek elején eleve lassabb világot éltünk, úgyhogy simán belefért az, hogy egy gyerek gondolkodik, nézzük, ahogy ott egy kicsit hűlnek, meg oda kerül egyáltalán a kamera elé, meg látja a mikrofonnak. Tehát, hogy erre így volt idő, és a nézőknek is volt rá ideje. És ne felejtsük el azt, hogy, bocsánat, hogy itt az első adást, amit láttunk, Robi, az egy stúdió volt, és a stúdióból nagyon hamar kikerültünk, egyrészt azért, mert ennyi gyerek, ugye, akik mégnek nincs rutinjuk, és ordibálnak, és futkosnak, és stb. A felnőttek idegeire mentünk, ez egy dolog, ez az alap. De a másik, hogy szerintem a Vera rájött arra, hogy ez a stúdió is túl steril körülmény egy ilyen műsornak, hogy azt akarja, hogy mi lazábbak legyünk, ha azt akarja, hogy a nézők is úgy érezzék, hogy ott vannak velünk, akkor és ez spontán. Igen, ez a stúdió, ez nem, és akkor onnan ki is húztuk a csíkot, és onnantól kezdve ilyen magánlakásokban forgattunk, kvázi ilyen otthonos környezetben. De én a 19 éves fejemmel most ellent mondok, ebben az volt a pláne, hogy ez egy televíziós műsor volt, mert a Vera dramatizált dolgokban király, te színésznek király voltál, te akkor is szeplős voltál, tehát valahogyan bekerültél. Ez viszont egy rendes, szabályos, beköszönős, bejátszós, végén elköszönős televíziós műsor volt, amit senki nem mert odáig gyerekekkel megcsinálni. Bogyó és Babóca-szerű volt, dramatizált volt, de hogy beküldeni gyerekeket, szombat délután 14:30-kor vagy 15:10-kor, nem emlékszem, az akkora tüváj, hogy ma sincs ilyen. Norbi? Igen, azt szerettem volna még mondani, egy kicsit a Rékához is kapcsolódva, hogy ugye az, hogy lassabb volt, nem csak maga egyébként az adás volt lassabb, hanem a felvételre is nagyon sok időnk volt. Tehát 2 hét volt, nem nagyjából arra, hogy 25 perc hasznosat fölvegyünk, tehát hogy volt idő mindenkinek kibontakozni abban, amit csinált, és aztán mikor átmentünk a TV2-re már a Nekem 8 című műsorral, ott viszont... Abszolút megváltozott ez a dolgot, volt két napunk arra, hogy felvegyünk, nem is tudom, 4 óra hasznosat, vagy valami, nem is tudom, tehát, hogy itt, és szerintem az érezhető is volt a két műsor közötti különbség. És ebben a keresetlenségben legalább 1 hét próba volt a Münich Ferenc. Ja, igen. Vagyis, hogy Nádor utcában, tehát itt azért nagyon erős gyakorlások voltak, hiába nem került elő őse, ezt tudtuk, hogy kinek milyen üteme van. A Julinak az élményére szeretnék rákapcsolni, és kíváncsi lennék, hogy nektek volt-e hasonló benyomásotok. Tehát, hogy nézőként mondom, én úgy éltem meg a kölyök időt, hogy rendkívül frappánsak vagytok, elképesztően menők vagytok, mindenki irigyelt benneteket a korosztálytársaitok közül, de hogy közben meg ez a típusú slágfertigség, ami közben ezzel a keresetlenséggel izgalmas ellentmondásban is állt egymással. Tehát formanyelvét tekintve az adás maga fésületlen volt, de ti magatok hihetetlen slágfertigek voltatok. De ugye számotokra jelentette tényleg ilyen szempontból rossz élményt. Volt-e emiatt olyan típusú drúg bennetek, ami nem feltétlenül jó, és nem feltétlenül személyiségépítő? Neked tőle volt-e ilyen típusú küszködés, Robi? Nem vagyok egy küszködő típus. Jókor tudtad, hogy mikor kell kérdezni, mert ez rövidre van fogva. Nem vagyok egy küszködő típus. Másképp érzem, hogy ez a típusú gyorsbeszédűség és talpraesettség, ez nem éget rád egy kicsit?
Nem, ennek az volt a titka, hogy a Vera hagyott minket a saját kis, saját életterritoriumunk szerint működni a kamerák előtt. Tehát amilyen a magánéletben voltam az általános iskolában a haverjaimmal, olyan voltam a kölyök időben, tehát a Vera megnézte, hogy milyen stílust képviselünk, milyen a beszédmodorunk, mit szeretünk, kihez vonzódunk, stb. És ez szerint alakította a történet szálait, illetve ehhez képest, hogyha valakinek verset kellett mondani, akkor annak adta azt a verset, aki tudta, hogy olyan stílusú, annak adta a szerelmi szálat, aki látta, hogy a magánéletben is kacsingat a másikra. És akkor így szépen kialakult az a fajta érzet a nézőbe, hogy úristen, hát ez milyen gördülékenyen megy. Hát közben meg azért volt gördülékeny, mert nekünk nem kellett szenvednünk, ahogy mondasz, hanem a saját magunkat hoztuk, ennyi. Minden nézőnek megvolt a maga karaktere. Tehát, hogy volt a Robi, volt a Norbi, volt a Réka. Tehát, hogy mindenkinek volt egy stílusa, és mindenkit lehetett szeretni valamiért. A Robit a cserfességéért szerették. A Dombovári Kristófban minden csaj bele volt szerelmesedve, és minden srác valószínűleg őt irigyelte, és próbálta úgy fésülni a haját, ahogy neki állt. Tehát, hogy az, vagy, tehát, hogy ezt a műsort szerintem azért is nézték, mert hogy annyira Patika mérlegen voltunk összeválogatva, hogy két ugyanolyan karakter azért nem volt. Persze voltak a csinos jó nők, meg a Réka is volt a szép nő, meg volt a Szekeres Nóra, a szintén szép nő, és mindig voltak nekik a szerepeik, mindig ők beléjük voltak szerelmesek a pasik, belém soha, egyszer sem, de én például mindig én voltam a hallgatóság, a barát, és egyébként megjegyzem, hogy mennyire éget rám ez a szerep, tehát hogy én utána még hosszú ideig... voltam a civil életben is egy ilyen, egyébként igen, tehát hogy én úgy maradtam, hogy én annyira barát és barátnő voltam minden szituációban, minden folytkövben, minden folytatásos sorozatban, hogy nekem a kamaszkorom az tulajdonképpen annak jegyében telt, hogy én sose leszek jó nő, sose vagyok jó nő, csak mindig az, aki meghallgatja a szép lányoknak a siralmait. És én a civilben is egyszer csak elkezdtem így működni, és nekem nagyon hosszú ideig tartott az, hogy mint nőt megtaláljam saját magam. Tehát, hogy azért nekem ez hosszú időre rányomta a bélyegét, a személyiséget. Nem, egyébként, tehát, hogy nincsen ezzel gond, csak egy csomó ideig tartott, mire felismertem, hogy egyébként vannak ilyen mechanizmusok. És egymás között a népszerűségből voltak közöttetek konfliktusok? Tehát, hogy ki kapott, nem tudom én, több levelet, ki az, akit többen megállítottak egy forgatás során az utcán, tehát ilyen típusú konfliktusok jellemezték a társaságotokat? Nem, mert meg se kaptuk a leveleket. Hát ez a nézőknek szerintem ez egy, hogyha tudták volna, ez egy óriási nagy tragédia lett volna, hogy a Veráék azok nem akarták semmilyen módon azt, hogy mi velünk elszaladjon aló. Hát mi semmilyen... És nagy... sikerült? Bocs, Robi, egyébként közösszön, én kaptam leveleket. Én. Tehát lehet, hogy te azért nem kaptam, mert nem jöttek nekem. Én meg láttam a leveleket. Szerintem egy szűrőn keresztül kaptunk. Egy nagyon pici részét kaptuk meg, de a Veráik azok nem nagyon mutatták meg nekünk ezeket a rajongói leveleket többnyire, pontosan amiatt, hogy ne azt érezzük, hogy hú, úristen, mi vagyunk valakik. De ez nem igaz, mert volt például ilyen fénykép rólunk, amit alá kellett írni. Ilyen autogrammal, és most akkor mondtad, azt visszaküldték, mert minden. Na most akkor mégsem. Szóval azért volt egy ilyen furcsa. Nem alakulhatott ki olyan helyzet, hogy itt hierarchia legyen. Egy dologért, az adásért dolgozott az összes. Igen, mert nem volt az a fajta hype körülöttünk, mint ami ma lenne egy ilyen műsor szereplői körül. Hát, tehát mi nem éreztük azt, hogy mi kilépünk, persze megismertek, felszálltunk a metróra, akkor a metró végébe mentem, és lehajtottam a fejem, hogy ne kezdjenek el beszólogatni. A kor viszonyok között igenis volt hype, volt például magazin. Tehát ismertek minket, sőt, jobban ismertek talán, akkor, mert nem volt más mit nézni, de közben meg nem volt az a fajta ilyen őrültek háza, mint ami most van. Ja jó, hát egész más volt akkoriban a celeb világ, mint most. Milyen volt először autogramot adni? Hát nagyon perverz, vagy nem tudom, ilyen fura, hogy ez most... Én rovattad. Olyan is volt, igen, de... Igen. Tehát ezek mind ilyen szürreális élmények voltak. Főleg ugye a barátaimnak kellett ehhez nem felnőniük, hanem alkalmazkodniuk, inkább így mondom. Tehát ez volt inkább nehéz, amikor nem veletek voltam, hanem a barátaimmal a városban, itt-ott koncerten, stb. Akkor azért... voltak ilyen izgalmas pillanatok, hogy de most ő miért kért velem autogramot, ez nagyon furcsa, de persze nem akarom megbántani, megértem is. Tehát, hogy ezt jófej módon kezelni nehéz, mert lehet, hogy bizonyos szempontból jófej, vagy másik szempontból meg tök hülye, de volt ilyen, szerintem sok. Olyan élményetek volt, hogy az a siker és az a menőség, ami együtt járt a sorozatban való szerepléssel, az másoktól, korosztálytársaitoktól elvágott titeket, elidegenített titeket? Én voltam a legidősebb, nekem igen, tehát mindenki. A mai napig azért a társadalom, azt valljuk be, gyerek,
tehát elmentek a sunyiba, tehát, és azt hitték, hogy azért, mert egy gyerekekkel foglalkoznak, hogy gyakorlatilag egy óvónővel beszélgetnek a Wichmannban, ami már eleve egy elég furcsa helyzet. Én ezeket elég gyorsan lerendeztem, hogy a gyerek az ember, kus, ennyi. Tehát nekem volt ebből konfliktusom, mert nem kezeltek a helyemen, azt hitték, hogy ami igaz, hogy 12 éves koromban megrekedtem valahol, de nekik ez, nekik nem hiszem, hogy volt. Morbi? Hát, nem tudom. Hát inkább én ilyen jobb sztorikat tudnék erre mondani, mint sem rosszakat. Azért a Robinak, Rékának, Júcsinak elég jellegzetes arca van, engem általában nem ismertek meg, hanem csak tudták, hogy valahonnan ismernek, de azt nem mindig, hogy honnan. És volt egy alkalom, amikor elmentünk az Orci tér mellé, jártam középiskolába, és az egyik haverommal elmentünk kosarazni, és a több ember jött, hogy akkor ők is játszanának velünk, majd elvették a labdánkat, és már így gyülekeztek, hogy hát akkor ennek valami komoly kimenetele lesz, míg az egyik srác mondta, hogy várjál, téged ismerek, nem együtt járunk diszkóba? Mondom, dehogy nem, persze, és mondta, jó, hagyjátok őket. Visszaadta a labdát, mi elindultunk, nyilván amíg nem láttak, addig sétáltunk, utána futottunk, de hogy így igazán, hogy, tehát ilyen jó oldalról volt, tehát elvágni szerintem nem vágott el minket semmitől. Inkább csak volt egy kis előítélet. Azt én ezt sokszor éreztem, hogy ha bekerültem egy társaságba, akkor egy kicsit úgy méregettek, felmérték, hogy mennyire vagyok rossz arc, vagy beképzelt, és aztán ha bebizonyítottam, hogy egyébként nem vagyok rossz fej, és átarti, akkor így elfogadtak és megszerettek. Ezt nem sikerült soha. Nekem is volt egy kicsi ilyesmi, de hogy főleg gimnáziumban már, amikor bekerültem a gimibe, és az alteros Réka, az úgy nem nagyon passzolt a kölyök idős Rékával, és akkor ezt kellett így valahogy összegyúrni. De szerintem aztán a végén sikerült meg, szóval nem hasonlottam meg. Meg de azért is választottad az alteros Rékát, hogy ezzel nagyon megkülönböztesd magad a képernyős Rékától? Na erre még sose gondoltam, de lehet. Sima ügy, de egyébként mind a kettő a véremben van, vagy hogy mondjam, szóval nem nagyon kellett rajta gondolkodnom, hogy mi akarok lenni, vagy mi nem, és a kettő egymás mellett végül is megfért. Megmondom, mire vagyok kíváncsi. Mostanában nagyon sikeres az utóbbi években a Stranger Things nevű sorozat a Netflixen, és annyira elszörnyedve nézem azokat a gyerekeket, hogy mi lesz velük 15-20 év múlva, nagyjából le lehet írni, szerintem borítékba el lehet rakni, berakjuk a fiókba, és aztán megnézzük, hogy igaza lesz-e vagy sem az én feltételezésem, de szerintem igazam lesz. És hogy nyilván ez egy sokkal védettebb helyzet volt, sokkal inkább a gyerekek igényeihez alakították a sorozatot, tehát véletlenül sem gondolnám azt, hogy felelőtlenül bántak veletek, de még a legnagyobb jó szándék, a legnagyobb figyelem mellett is, azért ti gyerekek voltatok. Ezzel vagyok alapvetően kíváncsi, hogy hogyan küzdöttetek meg azzal, hogy nem a nem tudom, játszótéren, meg nem a gyerek zsivajban töltöttétek ezeket az időket, hanem kamerák és mindenféle lápák keresztül. Mi imádtuk egymást, hogy mi nagyon jóba voltunk egymással. Másrészt pedig ez egy óriási tévedés, mert és itt van az, hogy ki mire emlékszik, mert én most megdöbbentem, mert Norbi, te mondtad, hogy melyikötök mondta, hogy két hétig tartott egy forgatás? Nem volt annyi. Én arra emlékszem, most már tényleg ennyi idő után, majd a Vera kijavít, hogy én arra emlékszem, hogy két hetente két napot forgattuk a kölyök időt, és a két hetente két napot hiányoztam a sunyiból, tehát ez most te is belátod, hogy én jól emlékszem esetleg, akkor ez annyira kis időtartam, hogy az összes többit a saját magam civil életével töltöttem. Nem voltál magántanuló? Nem, tehát ez miért sem? Nem, tehát nekünk megvolt a rendesen is. A Domborra Kristóf így emlékszik, hogy szinte mindenki magántanuló volt. Nagyon rosszul emlékszik, nem, de ő sem volt, hát ő is a Deák téri általános iskolába járt, tehát semmi. És ráadásul, ami nekem nagyon-nagyon-nagyon jól esett, nem tudatosan gondoltam ebbe bele, hanem utólag, amikor már felnőttem, és így visszanéztem az életemre, a gyerekkoromra, hogy semmi olyan se pozitív, se negatív megkülönböztetés nem ért engem abban a lakótelepi általános iskolából, ahol jártam, pedig az egy 1400 fős, hát akkoriban ilyen demográfiai hullám volt, 1400 fős általános iskolába jártam, töménytelen gyerekkel, és úgy elmentek mellettem, annyira jó volt, tehát semmi, nem kellett feszengenem, nem kellett sehova sem megfelelnem, nem is volt téma a televíziózás és a kölyök idő. Wow, ezt nehéz elképzelni. Jó, de pedig nem. Akkor kérdezzük meg magát az érintettet, akit mondtál, hogy hát ha ő másként emlékszik arra, hogy hogyan is nézett ki a kölyök időnek a készítése, mert itt van velünk a stúdióban, szintén elfogadta a meghívásunkat Takács Vera, a sorozat rendezője és meghatározó alakítója, úgyhogy most kérem, hogy akkor jöjjön be. Üdvözlöm a műsorban.
Ez volt a meglepetés. Azt hittem csak telefonon. De jó, hogy itt vagy. Azt hittem csak telefonon, hogy net. Na, netver, aha. Ez egy sokan szép napot kívánok. Vera, miket hordunk itt össze? Javíts már ki. Ez ismeri, hogy demográfia, olyan okos. Hallotta azt, amit kint mondtak a többiek a műsorról? Nem rendesen, mert csak úgy ilyen félszavakat kaptam el. Ugye arról beszéltem, vagy beszéltünk itt már, hogy ugye a kölyök idők az a rendszerváltás egyik nagy ifjúsági műsora volt. Milyen döntés előzte meg a tévében, és mi volt igazából a szándéka a tévé vezetőségének a műsor elindításával? A vezetőségnek semmilyen szándéka nem volt ezzel. Ez akkor úgy nézett ki, hogy előtte még egy kicsivel, amikor még rendes volt a televízió és szabályosan működött, akkor az volt a szabály, hogy májusban a szerkesztők leadtak egy listát, hogy mit szeretnének jövőre csinálni, és akkor abból a főnökség összeült és kiválasztotta, hogy mi az, amire ők is kíváncsiak, vagy mi az, ami esetleg még kellene. De ekkor már 89-ben indult a műsor, tehát 88-89-ben már rendetlenebb volt a világ, mert már hát úgy kezdett szétesni minden, és az a főszerkesztő, akit még 57-ben kezdte el csinálni a gyermek és ifjúsági főszerkesztőséget, éppen nyugdíjba ment, és új vezetés lett, és itt már nem volt ez a szigorú tervezési rend, de azért úgy el lehetett kapni ezt meg azt is, a Kremzi Redit nevű szerkesztő kollégámnak volt egy terve arra, hogy csinál egy érdekvédelmi műsor gyerekeknek ilyen kis ablakot. Volt akkor az Ablak nevű elég sikeres politikai, belpolitikai műsor, és beszélgettünk róla, és mondom neki, hogy csináljuk ezt egy kicsit másképp, nem kell a sok felnőttet beírni a stúdióba, úgyse tudják, mit mondanak, hanem én nekem volt talomba egy csomó gyerekem, akikről azt gondoltam, hogy kár veszni, hagyni a tehetségüket, mint a Kovács Róbert vagy Acél Réka, ugye a világ legrosszabb gyerekéből, de Robi még korábbról, ott volt a Gaskó, ők még nem voltak ott, de még voltak többen is, tehát volt egy ilyen csomó gyerek, akiket használni akartam volna. És ez nagyon jó alkalom lett rá, mert azt mondtam, hogy megállapodtunk, hogy gyerekek találják ki az érdekvédelem, rendben van, ha igazságtalanok veled, vagy undokok, vagy rossz, rengeteg dolog van, vagy a barátod megcsal, vagy minden, akkor azt ők nézzék meg, gondolják ki, hogy mit lehetne, tehát az ő nyelvükön, vagy az ő viszonyaik között próbáljuk ezt megoldani, és hagyjuk a felnőtteket a maguk dolgával törődni, hiszen abban az időben kezdődött az, hogy a felnőtt társadalomban mindenki a saját identitását kereste, és még kevésbé figyeltek a gyerekekre, mint azelőtt. De akkor itt volt egy ilyen, ez a pár év pont a kölyök idő idejére esik, amikor már és még lehetett dolgokról beszélni, például szerelemről, kamaszok között, a barátságról, tehát olyan emberi kapcsolatokról, ami előtte nem nagyon volt divat, most meg megint nem az. Meg a Marci hozzá... azt is akarta kérdezni, hogy sérülhettek volna-e ezek a taknyosok? Ezek mi? Tényleg úgy válogatta ki, hogy olyan lelkük van, hogy az... Ezek az, nem. Nem. Na, az volt, ezek nem. Hogy mire gondolsz, hogy megsérül, hogy most ő szerepel a tévében, de azt mindig hát próbál. Azért, bocsánat, csak a viszonyításképpen azt mondjuk el, hogy ennek hány százezeres, hanem milliós nézettsége volt egy-egy adásnak? Hát akkor ez... ugye egy adás volt, de hát elég jól el voltunk. Szóval, tehát az a korosztály szerette a műsor, tehát az a korosztály, aki ők, meg akik most ti vagytok. Abból látszik, hogy most, hogy már így pozícióba került ez a 40-es igen. banda, aki akkor kölyök időt nézett, és akkor megvolt neki a kedvenc Rékája, vagy Kristófia, vagy nem tudom, vagy Robia, akkor most emlékszik rá, tehát így előkerül a műsor. Hát hallottam egy félfüllel, hogy a szerelmes levelekről kérdeztél valamit. Rajongóid, de szerelmes is érdekel abszolút, persze, bármilyen. Igen, igen, mert egy olyan 500 levelet kaptunk egy-egy adás után, levél, rendes postai kézzel írt levél, amit általában lányok írtak, tehát a Rékának nem volt sok levele, vagy Nórának, mert hogy a fiúk nem írtak szerelmes levelet, gondoltak, amit gondoltak, de nem írták meg levélbe. A lányok viszont, mint tudjuk, nagy levélírók, úgyhogy mindenki megkapta magáét.
Ugye a gyerekek, mondd. Bocsánat, és kézhez kaptuk a leveleket, de nem? De kaptuk kézhez. Itt veszeked, de itt veszek. Te nem, nem kaptál levelet azért. Jó! Mondtam, Robi. Bocsánat, nem, egyébként tényleg, mert volt ugye egy Dózsa Gergő nevű fiú, az volt a nagy szerelmi sztár. Ahogy? Na, ő kapott leveleket. Ő kapott, meg aztán a Kristóf, a szőke herceg típus, az is megvolt, de Balázs is kapott levelet, Robi is kapott, de egész nem azt a fajta rajongó levelet, mint a szép fiúk. Te jó, hát ez engem soha nem zavart. Valaki szép, valaki megért hozzá, semmi gond. Ezzel soha nem volt vita. Igen, igen, hát ezt így azért nem is nagyon osztottam szét, mert ugye tudjuk, hogy milyen, ez ugyanolyan, mint most kommenteket írnak az emberek, akkor meg levelet írtak, csak nagyobb strapa volt. De azért gondolom, a levelekben nem voltak olyan szélsőséges gyűlölet, nem tudom, megfogalmazások, mint egy-egy kommentben manapság. Hát más volt a világ még. Tehát még nem volt ilyen elszabadult a világ, mint most, hogy bármit lehet írni, de hát voltak azért, de hogy nem. Tényleg volt kifejezetten? Lelködő levél is? Sok mindenféle. Hát volt olyan például, hogy azt mondta valaki egy műsorban húsvét előtt, hogy úristen, nyakunkon a húsvét, és még nincsenek meg a tojások. Hát ahogy ez egy ilyen mondás. Nem volt ennek semmi éle, de hát olyan levelet kaptunk, nem is mi az elnök, de hogy hát, hogy micsoda műsor ez, aki így keresztengyalázás? Hát biztos, persze. Ugye a gyerekek mellett felnőttek is játszottak egy-egy adásban. Igen, igen, igen. Volt néhány színész, aki meghatározó tagja volt az alapcsapatnak. Valóban. Például Hernádi Judit. Hernádi Judit Székely József. Ő most eljön ide hozzánk a stúdióba, de csináltunk vele egy rövid interjút, pontosabban Balózs Zsófi kollégám csinált vele egy rövid interjút, amiben üzent nektek is. Úgyhogy nézzük meg, hogy pontosan hogyan nyilatkozott Hernádi Judit a kölyök időről. Mik a legemlékezetesebb pillanatok, ha így visszagondolsz a forgatásokra? Szóval őszintén szólva, én azt csodáltam, hogy ezek a gyerekek olyanok, amilyenek. És itt oda mentem, és itt azt láttam, hogy mindenki él, létezik, és a saját életét hozza oda, és viszonya van a társaival, velem is, a Verával is, hogy ez egy, ott azt hiszem egy munka folyt valószínűleg tartom, mert én csak egy pici része voltam ennek, az rendszeresen, és én azt megmondom őszintén, nagyon élveztem, de hogy itt munka folyt, azt hiszem, nekik volt egy ilyen foglalkozásuk, volt egy életük, azt egyébként abból vettem észre, amikor néha baj volt valakivel, és akkor úgy kiderült, hogy akkor hogy az valahol az a baj megtörtént, valaki valakire egy picit megharagudott, vagy valaki valami rosszat csinált, és akkor annak úgy voltak ilyen, hogy is mondjam, szóval hogy látszott rajta, hogy ő most megvan szeppenve, vagy valami ilyesmi, azt úgy észre lehetett rajta venni. De nem volt ám ez nagyon az orromra kötve. Egyáltalán nem. Én nagyon élveztem ezeket a gyerekeket, hogy ő nekik mindegyiknek van egy egyéniségük, és úgy reméltem is, hogy azért ennek van értelme az ő életükben. És azt is gondolom, hogy nyilván van. Még akkor is, hogyha nem ezen az úton mentek tovább. Biztos, hogy van. Én azt gondolom, hogy ennél többet nem kaphattak, mint hogy emberként voltak kezelve. Itt önálló ötletek voltak. Saját ötleteik voltak. Amikor forgattunk, volt nyári film, nem mindegyikben voltam benne, de akkor is azt láttam, hogy saját ötleteik vannak, azok működnek. És én ezt azért borzasztóan szerettem. Szóval azt gondolom, hogy ebben a Verának volt igazán nagy szerepe. Hogy reagáltak mondjuk a te jelenlétedre forgatáson? Hát ez az. Hát teljesen úgy, mint normálisan. És az, hogy én miért én lettem beválogatva, ez például nekem egy talány volt. Én úgy gondolom, hogy a Verának lehettem én szimpatikus. Mert különben szóval ez nem feleltem meg igaziból én annak az eszménynek, aki egy gyerekkel működik. Én egy hibás ember vagyok, tehát hogy is mondjam, nem jól mondom, de hordozom azokat a dolgokat,
hogy feltételezhető rólam, hogy van, amiben rosszul dönthetek, van, amiben talán nincs igazam. Szóval ez úgy látszik rajtam. Tehát nem vagyok egy vátesz, és se egy tyúkanyó, se egy vátesz, aki aztán megmondja, hogy így és így van. Ez egy gyarló ember. Hogyha anya, ha jót is akar, esetleg hibázik, nem figyel oda, elesik valamiben, pont a gyerekében, jaj. Szóval mit tudom én, egy ilyen, és engem így választott be, ez valószínűleg ez az ő döntése volt, mert ez nem átlagos. Szóval szerintem az összes többi ember nem engem választott volna, ez biztos. De ez nem baj, ez így jó, én nagyon boldogan csináltam. Én szerintem ezt mondtam is neki. Uh-huh. Igen. Ez volt az én fix munkahelyem, hogy úgy mondjam. Uh-huh. Igen, egy darabig. Szóval borzasztóan rugalmasan volt az egész kezelve, és arra reagáltak, ami éppen van. Nem volt megerőltetve semmivel. Tehát akkor nem voltak ilyen nagyon kötött próbák, hogy akkor ez lesz, nem, és akkor alakultak az ötletek? Nem, én szerintem semmilyen nem volt. Uh-huh. Nem emlékszem ilyenre. Én azt érzem, hogy éltünk, és emlékszem a srácokra. Én nagyon kedveltem őket. Most mondtad ugye, hogy a Robi valószínűleg ott lesz, meg a Réka is. Ő rájuk nagyon emlékszem, mert hogy ők velük sokszor volt ilyen jelenetem, vagy egyáltalán, és hát... úgy próbáltam őket figyelni, hogy hova mennek, miként, mert ők azért még úgy működtek, azt hiszem. Ugye a Robit is többször láttam, és a Rékát is többször láttam. És akkor, amikor velük dolgoztál, már feltűnt neked valami a gyerekek személyisége, vagy na, ő talán majd, nem tudom, egy különlegesebb tehetség lesz, vagy... Én azt láttam, hogy ő nekik van ehhez vonzódásuk, például ő neki kettőjüknek. Figyeltem, és azt is láttam, hogy kinek van tehetsége, de hát sajnos a tehetség az... Képlékeny valami. Hogy abból tényleg lesz-e valami? Nehéz. Kétféle út van, vagy simulékony az ember, vagy teljesen más, mint a többi, és útban van. Ebből a kettőből lesz valaki nagy. Én ezt vettem észre. Egyszer elhívtak egy másik gyerekműsorba, csak egy pillanatra valamit csinálni, és akkor az valami olyan riasztó volt nekem, hogy borzasztó. Pedig akkor is ez egy rendszeres gyerekműsor volt valamelyik csatornán. Akkor már több csatorna? Volt már több csatorna, igen. És mitől volt riasztó? Ettől, hogy azt csinálják, ne csinálják, ne neves, te ne szóljod, gyere oda, kérdezd meg, így kérdezd. Ez borzasztó volt, ahogy egyszerűen dresszurába voltak, egy saját önálló gondolatuk, de le voltak fedve egy fedővel, amivel elvárták, hogy ilyenek legyenek, vagy olyanok. Szóval magyarul, és alatta mi volt, mi forrt a gyerekekbe, azt nem tudja senki. Üzennél nekik esetleg valamit? Akik ott ülnek most a stúdióban. Most tulajdonképpen most már hány évesek ők? Hány évesek vagytok ti? Mindegy, mert olyan picik vagytok, mint amilyenek voltatok, higgyétek el. És a Verának meg azt, hogy hát nagyon szerettem. Tényleg. És hogy nagyon remélem, hogy csinál még valamit. Ennyi. Köszönöm szépen. Nektek milyen volt a felnőttekkel dolgozni? Ugyanolyan, mint bárki vással. Nagyon jó volt, de azért de bennem mindig is munkálkodott az, hogy azért büszke voltam egy picit, hogy a Vera el tud hívni olyan neves színészeket, akiktől azért ugye el lehet lesni a szakmai dolgokat. Tehát ez egy Székely József, egy Hernádi Judit, egy Serezs Zoltán. Úgyhogy sok színész megfordult most így. Jöttek szívesen. Helyesség igénye nélkül, de hogy jó volt olyan emberekkel játszani, akikről én tudtam azt, hogy jó, most így elhülyéskednek velünk, mert nekik ez egy kis új gyakorlat, de ők közben viszont, ők színpadon, esténként, nagy szerepekben, tehát ők már benne vannak a sűrűjében. És ezért az jó volt tudni, hogy velünk is játszanak egy kicsit. És ha nem csak színészek, akkor meg egy Csukás Bodrogi, Bergendi, Hobó. Akikkel interjúkat. Igen. Jöttek, beszélgettek velük. Igen.
Kicsit egyébként az a benyomás az embernek ez alapján, a bejátszó alapján, hogy itt úgy történtek a forgatások, hogy így elindult a kamera, és aki beesett elé, az mondott valamit, és így valami történt. Azért ez nagyon nem így történt. Tehát, hogy a Vera, ő azért dirigált, és megmondta, hogy neked ide állsz, elmondod, ő ott bejön, kijön, akármi. Persze volt, hogy ezerszer szétvertük. Vannak képhatárok, meg vannak szabályok. Persze. Tehát, hogy azért ez spontánnak tűnt, de nem volt spontán. Itt voltak megírt szövegek, és nyilván, amikor riportot készített velünk a Vera egy bizonyos témakörrel kapcsolatosan, akkor mindenki azt mondott, amit akart. De azért itt tudtuk, hogy ha 2-től 4-ig fel kell venni 3 darab jelenetet, akkor azt meg kell csinálnunk, és volt, hogy a Vera ordított a kamera mögött, hogy hagyjátok már abba a hülyéskedést, mert nem leszünk kézzel. Amikor a röhögőgörcs, és igen, minket rázott a röhögőgörcs, akkor nem, nyilván nem tudtuk fölvenni, de azért ez nem egy ilyen bohóckodás volt, és akkor valami történjen, ilyen heffán, valami legyen a kamera előtt, azért itt voltak keretek, és voltak szabályok. Hogy nézett ki ez az improvizatív, közös munka? Tehát ugye, amit mond a Hernádi Judit, hogy jött egy téma, arra született egy jelenet, abból lett aztán később egy riport. Ez a próba. Hogy nézett ki ennek a folyamata? Hát ő nem vett részt a próbákon, mert a színésszel egy Hernádi Judit, aminek próbálnánk, nem is kellett, de a kölykök részt vettek, szóval komoly próbák voltak, de nem olyan, hogy most mondd el, ami le van írva, mert pontosan az volt a lényege, hogyha meg is kapta a szöveget, amit nem kaptak meg előre, hogy ne tanulják be otthon, hogy a tanítónéni, vagy anyuka, vagy nagymama ne tanítsa meg neki, hogy hogy kell mondani, mert arra nagyon hajlamosak a keresztanyák, de, és akkor bennmarad, azt nehéz már kivenni, azt a hangsúlyt, meg azt a hozzáállást, hanem az volt, hogy akkor most itt ez van, ezt mondod, vagy nem, de mondj valamit, mert ez a szituáció. Abba beszél valamit, ki lehetett próbálni, és a szövegeket meg kellett próbálni bárhogy elmondani. Volt egy-két olyan alkalom, legalábbis úgy emlékszem, hogy akkor mondd el fekve, állva, fejen állva, térden állva, hogy mindenképp a te szöveged legyen, mert akkor jut neki bele. Hát meg sok szituációs játékot játszottunk, sok beszélgetés igen, volt. Igen. Még kamerán kívül, tehát a próbáson előttem. És ott ötleteltünk. Saját problémáitok mennyire tudtak beépülni adott esetben egy adásba? Hát legfőképpen az. Tudtok esetleg konkrét példát mondani? Norbi például. Nem, bár biztos, hogy volt ilyen szerintem, a Vera többet tudna erről mondani, mert... Igen. Abból készült a forgatókönyv, az Vera ő dolgaiból. Igen, tehát hogy ő kapcsolatok. Nem hallgatózott, nem arról volt szó, hogy ő kihallgatta a beszélgetéseket, csak egész egyszerűen össze voltunk zárva. A Vera figyelte, beszélgettünk, hallgatta, tudta, hogy mi történik velünk, és ez tulajdonképpen neki egy állandó inspiráció, egy forrás volt, amiből akár a Folytkőv, ami ugye egy ilyen szappanopera-szerű folytatásos sorozat volt, ebből épült ez a forgatókönyv. Úgyhogy tulajdonképpen mindig az aktuális problémáinkra reflektált a műsor, és hogyha szerelmi zűr volt, és nagy problémák a barátok között, bár ilyen azért nem nagyon volt, vagy családi problémák, akkor azok azért valahogy észrevétlenül becsúsztak így a történetbe, és akkor így erről tudtunk beszélni, meg ventilálni leginkább. És ebben milyen mélységig lehetett eljutni? Arra vagyok kíváncsi, hogy nyilván 2023 Magyarországán egy kiskamasznak nagyon eltérő élethelyzetekkel, problémákkal kell megküzdenie, mint nektek. Tehát mondjuk teszem azt, a szerhasználat valószínűleg a 90-es évek elején nem volt olyan széles körben elterjedt, mint manapság, de mondjuk a családon belüli bántalmazási helyzetek, adott esetben a nélkülözéssel kapcsolatos helyzetek, adott esetben az iskolai hatalmi erőszak és így tovább, tehát ezek nyilvánvalóan ott voltak akkoriban is már. Ugye nekem nagyon érdekesen megmaradt a fejemben, hogy a Kölyök időrepnek az egyik visszatérő sora volt az, hogyha szeretet kéne, de nincs éppen otthon. Igen. Szóval, hogy ugye ebben meddig lehetett elmenni, úgyhogy a saját helyzeteitekkel is konformak legyetek, közben nyilván a tévének is vannak szabályok, amiket nem lehet áthágni, tehát hogy mennyiben volt ebben mozgásteretek a adások során? Hát inkább a egymás közötti kapcsolatokkal volt könnyebb bánni, mert ugye azt, hogy például kinek szimpatikus, tehát nem lehetett összeírni egy szerelmi történetet úgy, hogy én nem láttam, hogy az a két ember az a között valami működik. És olyan is volt, ezt el szoktam mesélni, hogy nagy szerelem, nagy megy a történet, és akkor a kislány odajött a felvétel előtt hozzám, hogy
Vera néni legközelebbre már valamit találjunk, ne legyünk már, veszünk össze, én már most ne hadd ne üljek az ölébe. Hát kamaszerelem nem tart sokáig, szóval nagyon gyorsan kellett a sztorit alakítani, hogy utolérjem az ő érzéseiket. Réka találgatja, hogy ki lehetett a... Igen, ki volt? Nóra volt a Blazsoszkán. Nóra meg Nóra. A Blazsoszkán. Tudták, persze, tudom. De iskolai pikkelés volt, amikor a tanár nem szeret valami, ezt átbeszéltük. Szegénység szóba került, sosem mondtuk ki, de tudtuk, hogy ki az, aki onnan jött. Mire nem nézünk, ruha nem számít, cipő nem számít, enni kell. Igen. Annyira zsigerben volt, hogy ilyen, nem mondtuk ki, de... tragédiák nem voltak megjelenítve, mert... Igen. Rendőr volt, és lehet rendőrünk, aki az nem. Ilyen... Emlékszem, igen, hogy a, utcai... ugye pénzt kaptak a szereplésért, nem sokat, de valamit igen. És emlékszem, hogy a Rékának ilyen lelkiismeret furdalása volt, mert megvett valami drága fürdőruhát, már nem emlékszem rá, de nem is kell, hogy ő ezt megtehette mások meg. Hát szóval igen. Júli, akartál mondani valamit? Hogy igen, hogy, tehát hogy ezek a dolgok nem ilyen tanmeseszerűen jöttek elő, tehát hogy nem úgy volt, hogy akkor ma gyerekek, tudjátok, hogy mostanában nagyon nagy probléma az iskolai bántalmazás, akkor ezt építsük be valahogy. Tehát, hogy ezek nem ilyen direkt jöttek elő. Volt más műsor, a családi igen, voltak a gonoszkodósabb karakterek, de akkor sem voltak ezek a... Tehát, hogy ma 2023-ban igen, ezek nagyon komoly problémák. Fiatalok csinálnak ki fiatalokat. Mi ezt akkoriban nem éreztük ennyire a bőrünkön, és ezért nem volt ennyire hangsúlyosan jelen a történeteinkben. Tehát, hogy nem kellett arról nagyon beszéljünk, hogy milyen az, amikor az egyik kipécizi a másikat és tönkreteszi, mert nem volt azért a mindennapokban ilyesmi. Biztos volt, csak a mi köreinkben nem nagyon. De például volt egy rendőr, aki mindig jött volt minden rendőrünk, adásba, saját és rendőrünk vele nagyon volt. Sok minden ilyen. De az jó, mert ez egy külön blokk. Igen, saját rendőrünk volt. Réka, még kérlek. Hogy volt egy rendőr, aki Bogdán András, igen. És akkoriban őrmester vagy zászlós akkor lehetett. Akkor még csak zászlós volt, zászlós igen, motoros volt, rendőr volt. Egy nagyon-nagyon jó fej srác tulajdonképpen, bácsi volt akkor mondjuk nekünk, és ő jött, és vele egy csomó olyan témát feldolgoztunk, a Bédmagad, ami, persze, sorozatot csináltunk ami belőle. Esetleg a gyerekeket veszélyeztethette az utcán, akár egymás között, akár idegen emberekkel, akár föl is vettük, és igen, ezeket le is játszottuk, tehát ez volt igen. Egy ilyen blokk bizonyos műsor részletekben. Nem kímélte őket a letartóztatásnál. De hát nem, hát azért nem, az nem úgy van, nem az. Hát emlékszel arra, amikor az volt, hogy a rendőrök megérkeztek a kocsival, és én, mint drogdíler futnom kellett, és mondtad a rendőröknek, hogy itt van a kamera, így elfurd, és kapjátok el a Robit, és nem tudtak elkapni. És mondtad nekem, hogy fussak már lassabban. A rendőr... Na de emlékszem olyanra is, mikor a Kristófot odavágtam úgy az asztalhoz, hogy meg, igen, mert hogy beleélte magát a szerepét. Ja, nekem is tölt el az óromat, persze, nem, hát ezek egy napkos, aprók is, szeretek. Nem számít, benne volt. És ő is el szokott jönni, hogyha tud a találkozóinkra. Ugye lehet tudni azt, hogy nyaranta készítettek egész estés filmeket, vagy hát tévéfilmeket, és készült egy verkfilm is, ami egy kicsit beengedett azokba a dinamikákba, amik közöttetek játszottak. Ebből egy rövid részletet összeállítottunk, hogy nézzük meg közösen, és aztán szeretném, hogyha beszélnénk ezekről a nyári forgatásokról. Gondoltam, hogy 5 éve dolgozom együtt ezzel a csapattal, nem lehet, hogy ne tudják, hogy kell filmet csinálni. Ettől aztán gondoltuk, pihenünk egy picit, és ők megcsinálják a filmet. Úgyhogy Robi megírta a történetet, Kristóf lett a rendező. Igen, úgyhogy a többit aztán ők elmesélik. Itt van gyártásvezető, asszisztens, ruhás, kellékes, mindent megszereztek 3 nap alatt. Nem is értjük hogyan, lehet, hogy nem is olyan bonyolult filmet csinálni. Valahogy reméljük meg is lesz, tanulunk tőlük, igen. Szóval végül is nekiálltunk mindennek, és egyelőre nagyon jól mennek a dolgok, csak itt mi sokat beszélünk. És az a jó az egészen, hogy tényleg egyetértésben vagyunk, szóval mindig az van, hogy itt van, ő megírta, én meg akarom rendezni, és az elképzelés... A rendezésben azért nekem is lesz egy pár szavam, mert megbeszéljük a Kristóffal a forgatókönyvet, a jeleneteket, és akkor... De most mi ezt már megbeszéltük, úgyhogy most már innen az én koncepció, ahogy én elképzeltem, most már az lesz. Persze, de nem, neked maximum dramaturgiai kérdések, úgyhogy... De az egyes jelenetekben azért én is beleszólt. De nem most figyelj, azt nem lehet megcsinálni, hogy én nekem van egy elképzelésem, és akkor te belekontálkodsz, és tök más csinálsz. De figyelj ide, Kristóf, hogyha én tudom a szituációt, akkor néha, amikor van valami megjegyzésem, azért ezt nyugodtan beletettem. De gondolod, hogy nem akarok rosszat abban a forgatókönyvben, amit én nekem kell megírni. De te nem bírod ki, hogy akkor most te betenesz szóljál bele? Mert én ezt elolvastam, tudom, fölfogtam, annyira nem bonyolult a történet, hogy én ezt most ne tudtam volna beletéselni. Na rá, ez képtelenség, hogy emberre ne lecsen egy beszélgetés, megcsinál, hogy ne vitatkozzál. De most ez képtelenség, hogy téged nem lehet meggyőzni az igazamról. De most miért akarsz meggyőzni az igazad, amikor nincs igazad? Amikor de nekem ketten... van igazam. Na most ez hasonlít a... Álljatok el most, tényleg, na.
Szóval ennyire nagy az együttérzésünk. Egyetértés hatalmas. Már beleértem. Neked mi a funkció? Én vagyok a gyártásvezető. Ez az egyik szereplő. Az a külön az, az egyik szereplő is. De már nagyon beleérte magát a gyártási funkcióba, mindig odajön, reggel elkésik, szóval... most is rávártunk egyébként egy félet. Na jó, szóval tulajdonképpen következő helyzet azért, hogy ne nézzenek minket, egyszerűen hülyének, ezt direkt csináltuk a Kristóffal, nem fogunk semmin összeveszni. Nem, mindig egyetértésre kamera előtt főleg nem. A Kristóff rendezi. Most is egyetértésre vesz. Igen, a Kristóff rendezi, legfeljebb akkor vitatkozunk össze, hogyha nincsen a Kristóffnak igaza, de... Na most, de nekem mindig igazam van, tudod, hogy... Szóval reméljük, hogy sikerülni fog a filmet itt tényleg elkészíteni. Ugye nyilván, tehát, hogy akik ti vagytok, nektek nagyon komoly médiatudatosságotok alakult ki önként nyersen is, már csak azért is, mert hogy egyszerűen ott voltatok a kamera előtt kis gyerekkortól kezdődően, de mondjuk az ilyen típusú szekatúra, vagy az ilyen típusú álkonfliktusok volt, hogy átcsaptak valóságosba? Nem, nem, ahogy a Vera is elmondta, hogy figyelt minket, a háttérben mindig volt ennek egy alapja, de nem volt ennyire. Hát a Robi meg a Kristóff alapvetően az a tipikus ilyen macskaegér, nem? Hogy nagyon jobban is voltak, de rögtön össze is vesztek. Tehát ők a valóságban is így volt ennek alapja, de hát olyannyira lájtos volt ez a dolog, hogy ilyen például egy kamera előtt mi egy helyzetgyakorlatként összetudtunk mérezni, és jól éreztük magunkat. Bármikor. De egyébként valóban volt konfliktus a két fiú között először az első szakaszban, mert hát ilyen kakaskodás, vagyis, hogy ki a nagyobb sztár, vagy ki a fontosabb, vagy ki a népszer... Hát, természetesen... Akkor mégiscsak volt, akkor most cáfolod, vagy cáfolja bizonyos szempontból nem, őket ez itt volt, az előttiekben. És az volt a helyzet, hogy ezt láttam, hogy ez kell, hogy ez rossz irányt vesz már köztük ez a vetélkedés, és beleírtam a folytkövbe. Volt egy nagy összeveszés, és egy nagy verekedés, egy tornaterem, egy edző ilyen, ahol öltözőjében, és ők össze is verek, és a kamera előtt nagyon keményen összeverekedtek, de igaziból. És utána jó barátok, utána jelenetre. Nem emlékszel, hogy nem. Erre, hogy a kamera előtt? Meg ki volt kamera előtt. Na, én pont ez jutott eszembe, amikor beszélgettünk erről, hogy majd idejövünk, hogy miről fogunk mi beszélni, mert igaziból mi gyerekek voltunk, tehát egy ilyen 9-10-11 éves, nem tudom, te mennyire emlékszel a hétköznapjaidra, vagy a történésekre az életedben, nem emlékszel úgy a dolgokra, mint mondjuk egy felnőtt. Persze. Nem tudom, a Balázs mennyire, és ebben bíztam, hogy remélem, hogy lesz itt valaki, aki felnőtt látott minket, mert a gyerekkorodra tök másképp emlékszel. Most, hogy nem emlékszik, pedig ez így volt, és utána jó lett. Az terápiás volt. Ami nekem, és raktos, meg is rohantak az emlékek, tehát, hogy nekem egy olyan kerek, szuper jó kamaszkorom volt azért, mert én benne voltam ebben a műsorban, ami erről szerintem minden fiatal álmodozik. Tehát volt egy nagyon jó munka, amit mindannyian nagyon élveztünk, volt egy olyan társaság, akikhez vissza akartam menni állandóan, és emlékszem, hogy akkor, amikor ennek a műsornak véget ért, amikor ez a műsor véget ért, és még átkerültünk egy ilyen hattyúhalára a TV2-re, és aztán egyszer csak azt mondták, hogy eddig és nem tovább, jó, és nem lesz rá pénz, és lehúztuk a rólót, és így ott álltunk egy ilyen légüres térben, hogy ez nem létezik, hogy az elmúlt 5 évben gyakorlatilag együtt voltunk reggeltől estig, együtt nőttünk föl, és most így elengednek minket, és akkor így nőttek, ez nincsen folytatás, és nem kell bejönnünk hétfőn próbálni, és nem kell forgatni szerdán, és nem lesz hétvégén élőadás, hogy így teljesen meg voltunk zavarodva. És mindenki kereste a saját dolgát, hogy oké, akkor eddig csináltam valamit, azt hiszem abban jó voltam, akkor lehet, hogy ezt nekem folytatnom kéne, és akkor ilyen elvállaltunk ilyen munkákat, ilyen műsorvezetéseket, amik ilyen nagyon hülye sztorik voltak, legalábbis én, hogy én azt gondoltam, hogy nekem képernyőn kellene, aztán tudom, később jöttem rá, hogy ez nem az én utam, de hogy egy olyan szintű zavarodottság volt rajtunk, vagy legalábbis rajtam úrrá, akkor véget ért ez az egész, hogy nem tudtam elképzelni, hogy hogyan tovább, hogy ez így most véget ért, és hogy ez így véget ért a gyerekkor, véget ért a kamaszkor, véget ért ez a burok, amiben benne voltunk. Igen, picit beszéljünk arról, amikor még működött. Balázs, neked mit jelentette az, hogy volt egy majdnem 10 évnyi differencia közted és az alapcsapat között? Nekem egy hihetetlenül jó univerzum volt, hogy nem azokkal a problémákkal kellett szembesülnem a hét két napján plusz szombaton, amik az én fejemet rágták, hanem kaptam más problémákat, és kaptam feladatot. Egyébként én elfolytam volna, tehát sajnos én az a típus vagyok, aki... Ő volt a felnőtt. Én nekem ott át kellett látni őket, rendezgetni őket, és ez,
ez nekem akkora, nekem nincs meg ez a képességem, hogy én rendezgessek, vagy szerkesszek, igen, igen, vagy egyáltalán rendbe tegyem az életemet. De mivel ott volt ez a sok kis rágcsáló, ez nekem nagyon nagy adomány, és ráadásul, hogy főleg ti ketten, meg a Kristóf az egójával, nekem az egy olyan tanulás volt, hogy azt tudtam, hogy én emberekkel fogok beszélgetni később, vagy emberekkel fogok foglalkozni valamilyen szinten, és hogy ilyenekkel is tudok, és meg tudom érteni, és tudom kezelni, ez nekem hihetetlen ajándék. Nekem ott az minden szombat délután egy nagyon nagy ajándék volt, és minden héten két nap az egy kínszenvedés velük, de az is. Csak a Rékához egy pillanatot csatlakoznék, mivel mindig mondtad a Rékához, hogy... tudom, persze. Ne, hát most ez, amit az előbb mondta, az megragadtam a fejemben, hogy ugye nyilván gyerekeknek az, hogy kamera van, amivel dolgozhattok, és saját történeteket csinálhattok, ráadásul akkor, amikor még a kamera az egy privilégium volt, tehát ma már nyilván minden telefonban van, nagyon olcsón hozzáférhetőek ezek az eszközök, de akkoriban ez a típusú ilyen demokratikus használata a filmkészítésnek, ez abszolút nem volt jelen. Ti mikor értettétek meg először, mi volt az első benyomásotok arról, amikor rájöttetek, hogy ez valójában mennyire megkülönböztet benneteket a korosztálytársaitoktól? Amikor az utcában a két barátom, két fiú haverom volt, akikkel mindig együtt játszottunk, és ők mondták azt, hogy ja, hát így összeültünk, hogy megnézzünk a tévében, és akkor átjött a család. Tehát így a családok ültek össze, hogy akkor a Kölyök időt megnézzük. És akkor ez nekem ilyen fura volt, hogy ja, hogy tényleg én most ezt csinálom, amikor ott hülyülök a többiekkel. Szóval, hogy nem nagyon néztem én vissza a műsorokat, az első párat igen, és akkor ez például egy ilyen, ja, oké, értem. De mondom, ez, bocsánat, ez a Vera, amit te mondtál az előbb, az a Verának a, megint csak a lapot húzott a 19-re, vagy hogy szokták mondani, mert a Vera az pontosan tudta, vagy látta, hogy mi már egy olyan, egy pár év után olyan rutint szereztünk, akarva akaratlanul, meg hogy ötleteink vannak, hogy mondhatta volna a Vera, hogy jó, persze, gyerekek, nagyon ügyesek vagytok, ahogy csináltuk is az elején egy videókamerával, forgatási szünetekben hülyeskedtünk, meg csináltuk ilyen kis etüdöket, de hogy amikor ez elkezdett így működni, akkor a Vera egyszer csak azt mondta nyáron, hogy figyelj, akkor most tényleg csinálhatjátok, és rendesen a stábbal csinálhatjátok, igen, és a nagy televízió fogja leadni, amit ti csináltok, tehát nem csak magatoknak. És ez viszont egy olyan felelősséget adott nekünk, hogy úristen, már csinálhatjuk. Ahogy te mondod, hogy itt már nem kis magunknak, hanem a nagy nyilvánosságnak. És akkor haraptunk erre rá, hogy ez egy komoly feladat és egy komoly munka, és ez most a miénk. Norbi? Hát ami nyilván így furcsa lehet, így visszatekintve nyilván gyerekként, ez tényleg teljesen természetes volt, hogy a Vera így engedett mindenkit, hogy csinálja, amit szeretne. Ugye tényleg a Robi írt, Kristóf rendezett, én voltam bent veletek vágni, nem igen, tudom, emlékszel-e még elég sokat. Tehát, hogy így tényleg fantasztikus volt, hogy bementünk egy magyar televízióba, és egy akkora űrhajón vágtuk meg a nyári filmeket, amit tényleg tehát így elképzelni is nehéz. Annak, aki nem látott ilyen vágószobát. Szóval, hogy tényleg egy zseniális élmény volt, és tényleg, ahogy ő is mondta, hogy fantasztikus gyerekkorunk volt ennek köszönhetően. Ja. Szomorú kötelesség, de muszáj rákérdeznem Sipos Pál szemére, már csak azért is, mert hogy amikor kirobbantak vele kapcsolatos pedofil botrányok, akkor sokan összefüggésbe hozták az ő személyét a Kölyök idővel. Ezt aztán többen cáfolták, hogy ő semmilyen módon nem dolgozott a műsoron. De... ő nem él benne a magyar közéletben, úgyhogy őt ja, szerintem erről nem beszéltél még vele, te sem a nyilvánosság előtt, hogy esetleg érdemes lenne tisztázni azt, hogy Sipos Pál, persze, hogy ne. Hát, tehát te tudod erősíteni, hogy tényleg nem dolgozott együtt a gyerekekkel, nem volt közeliben a műsornak? Nem, hát most én sáros vagyok ebben az ügyben, mert én hoztam be a tévébe a Sipost, még mikor gimnazista volt, még bőven a Kölyök idő elején, mikor kezdődött, mert a Marék Veronika szólt nekem, hogy van itt egy nagyon helyes, ügyes srác, és az úgy szeretne, nézd meg, vidd be, és akkor asszisztensként bent dolgozott hosszú ideig, és ugye később főszerkesztő lett, és mikor a műsor, elmentünk kereskedelmi televízióba kalandozni, és összeomlottunk, akkor a Sipos segítette egy kicsit mégis, mert azért te is voltál repetás, szóval akkor adott ilyen kis morzsákat, hogy a levezető dolog meglegyen. Utána én még repetáztam vele sokáig. Repetáztál te is sokáig, de sok repetázott a Nóra is többen, akik éppen úgy adódott, azok bementek abba a műsorba, hogy legyen nekik egy levezetésük, ne legyen az, amit a Juli mondta, hogy egyszer csak hup, légüres térbe vagyunk,
Tehát én soha semmit ilyet nem tapasztaltam, és elég aljas dolognak tartom ezt a kampányt, ami aztán, lehet mindegy, ez egy magánügy, nem is tartozik ide, de... Én jó később, 10 évvel későbbről beszélek, akkor a Repetában sejtettük, tudtuk, de például... Azt, hogy pedofil bűnelkövető? Nem, hogy simogat, de hogy... Sosem a munka részben ez sosem merült. Tudtuk, hogy vannak liblingek. Na jó, maradjunk ennyiben, hogy tudtuk, hogy vannak liblingek. Jó, az nyilván nagyon más, mint az, hogy konkrétan visszaél a hatalmi helyzetével. Nekem csak az egy érdekel, hogy Vera, azt ki tudod jelenteni, hogy a gyerekekkel semmilyen formában nem kívánatos módon ő nem közelített és nem lépett a csendben. Olyannyira, hogy én azt sem tudom, kiről beszélsz. Ha ott lett volna a környezetünkben, akkor én valószínűleg emlékeznék rá. Nem, persze, nem. Kis 6-7 év alatt. Hát főleg a kölyök időben aztán már nem is nagyon volt... Nem esik el. A Dongörzsbe kezdett a Sipos igen. Nálunk, nem? Igen, igen, ott volt asszisztens. Igen. A kölyök időnél ő már fönn vezető volt, tehát ott már nem is volt a műsor része. Ugye beszéltünk az előbb arról, hogy a kamera használat, a filmkészítés, hogy nyilván egy olyan generáció léphetett föl hirtelen mozgóképkészítőként, akiknek korábban ilyen lehetőségei nem voltak. Volt olyan cél kifejezetten a műsornak, hogy médiamunkások új generációját nevelje ki, tehát hogy beléptess őket sokkal hamarabb ebbe a térbe, mint ahogy egyébként korábban mondjuk beléptek az előző korszak. Ez nagy nem úgy volt, hogy most kitalál, hogy akkor most médiamunkásokat nevelünk, hanem a stábbal együtt is úgy éltek ők, tehát olyan a stáb is válogatott. Volt. Ebben a Szántó Gábor gyártásvezetőnek is nagy része van, mert ugye ő neki volt a feladata, operatőrt, világosítót, mindenkit szer, hogy olyan embereket választott, gyűjtöttünk össze stábként, akik egy elviselték a zsákból, hát, mert nem minden felnőtt bírta azt, hogy ezek ott rosszak, meg vannak, meg visítoznak, meg egyáltalán. Tehát aki elviseli a gyerekeket, aki megállja, hogy ne dohányozzon a képükbe, meg egyáltalán... Ezt tiltottad a forgatáson? Én azt igen. Tényleg? Igen. Én tiltottam az alkoholt is, persze jól átvertek, de azért tudtam. Na, hogy vertétek át az alkoholfagyasztás levelet? Nem tudom, én a dohányzásra, hogy latviákkal vittek minket forgatásokra, ilyen öreg latvia autókkal is, olyan bűz volt bennük, hát persze, és ott volt hát, így hogy... a dohány, nem tudom, azt hiszem, hogy utáltam. Alkoholt, igen, nekem mázlim volt, mert én kb. 20-valahány éves koromig én teljesen abszinens voltam. Tehát... Hát nyári hát ugye meg én nem iszom egyáltalán, de a stábtagoktól ezt nem várhattam el, és akkor megvoltak a kávénak egy ilyen változata, de lebuktak. Egy mai 16, azért próbált az ember rendet tartani a felnős. Na és akkor az volt a nevelés része, hogy együtt volt a stáb felnőtt tagjai, meg a gyerek tagjai, haverkodtak, horgáztak, főztek, hülyéskedtek, mit tudom én, és akkor így a média munkások így nevelődtek, hogy ott van, látta, csinálta, de mindenféle szakmában van ember. Juli Balázs? Mi van vele? Elkezdtél valamit mondani. Ja igen, csak azt akartam mondani, hogy mondtad, hogy tiltotta vele a dohányzást a felnőtteknek, meg egyebeknek, és hogy most tök nehéz elképzelni egy mai 14-16-17 éves társaságról azt, hogy mondjuk elmennek úgy nyári filmet forgatni, hogy ott nem kell felmosni valakit a padlóról este, mert hogy nagyon benyomott. Vagy hogy nem kell őket hajtani, hogy ne cigizzetek. Tehát nekünk nem voltak ilyen problémáink, egész egyszerűen ez a társaság, nem feküdtünk le egymással, nem ittunk, és nem dohányoztunk, mert valahogy ez akkor nem volt divat. Sőt, szerintem, hogyha valaki így elúszott volna, azt szerintem ki is vetette volna magából a társaság. Egyszerűen, és nem az volt, hogy eminensek voltunk, és ilyen kis kockák, hanem ez nem volt a téma a mi köreinkben. Én azért voltam nyugodt egyébként a nyári forgatásokon is, mert tudtam, hogy a társaság, a barátság, egymás közötti kapcsolat, az megvédi őket attól, hogy probléma legyen. Azt ugyan hülyeségből mondtam néha, hogy a gyerektartást a tévé nem fizeti, de nem is volt ilyen problémák. Az a stábtag repült, én a tévén, Szabadságtéren belülről tudok beszélni, aki lenézte a gyerekeket. Mert volt ott cigizés, volt ott ivás, kameramanok, világosítók mindenki részéről, de aki egyszer rosszul szólt a gyerekekhez, vagy menj már innen teki, az repült. Hát persze. Az repült. Annak nem volt maradása. De mi mindenkivel tök jóba voltunk. Ti én emlékszem, hogy imádtam az operatőröket, imádtam persze, a világosítókat. Persze, mert úgy lettek válogatva. Felnőtt konfliktusokból mi nagyon nem érzékeltünk, ha volt is gyerekként, a háttérben, mert az nem is ránk tartozott. Mi megjelentünk, szerettük egymást, forgattunk, aztán hazamentünk, és vártuk a következő alkalmat.
Hogy úgy viszont már rá, hogy milyen talajvesztettséget jelentette az, amikor kikerültetek a műsorba, vagy neked milyen talajvesztettséget jelentette ez. Ez az is erősítette esetleg, hogy azért, amikor benne voltatok még a műsorban, akkor azért nagyon könnyen lehetett azt feltételeznetek, hogy ti már profi, média személyiségek, színészek, műsorkészítők vagytok, és ehhez képest ezt a műsor utáni világ nem igazolta feltétlenül vissza. Inkább egyrészt arról volt szó, hogy volt egy összetartó társaság, akik egyszer csak úgy eltűntek, tehát hogy mi gyakorlatilag a heti hét napból ötöt együtt töltöttük. Hát a rendszer megszűnt. Ez a rendszer, ez a visszatérő rendszer, ez megszűnt. Így ebből kiesni az egy nagyon-nagyon sok, az egy sok volt. A másik az az, hogy a Vera pontosan tudta, hogy ki miben ügyes, és leginkább, tehát tudta, hogy én rám nagyon, nem nagyon rakott komfort, mert nem tudtam sose felkonferálni dolgokat, úgyhogy nem, tehát én mindig bakiztam, hülyeségeket beszéltem, össze-vissza dumáltam. De én jó voltam mondjuk a folytkövökben, vagy itt ottam ott. Tehát a Vera mindig tudta, hogy ki miben jó, és akkor azt a szerepet arra az emberre osztotta. Én miután például kikerültem a kölyökidőből, bekerültem egy ifjúsági műsorba, ahol mint műsorvezető kellett, hogy teljesítsek, és totál szétestem. Tehát, hogy én nem tudtam elmondani egy felkonfort anélkül, hogy ne akadt volna bele a nyelvem, hogy 120-szor, most se tudok elmondani egy mondatot így. Nem voltam én képernyőre most való. Most magad. És ráadásul nem is volt annyira feltűnő az esetlensége az embernek, mert ott volt mellette egy másik, aki szintén bakizott, és ott volt mellette egy harmadik, aki szintén bakizott. Hát de ahogy kiestünk ebből a műsorból, onnantól kezdve már nem volt az, hogy... Az a típusú kollegialitás, ami természetszerűen megvolt, a soha többet bárhol a magyar médiában neked nem adott meg. Nem, hát meg nem is voltak mellettünk olyan kollégák, akivel itt együtt lehetett volna így rezegni. Balázs, te maradtál az MTV-nél. Ilyen típusú kollegialitás jellemző volt-e bármelyik másik szintén még a magyar tévének későbbiekben? Erre nem kell válaszolni. Sipos próbált egy... Ő még csapatban próbált gondolkodni. Aztán megszűnt. Nem csapatok voltak, műsorok voltak, amire az állományból hívtak embereket. Ez nekem ól, meg fészekaj, és a kikerült, én ebből az egészből csak egy szeletet tudtam hasznosítani. Azt, hogy mindegyiket imádom, az megmarad, de az soha többet nem jött elő. De tulajdonképpen ez ugyanarról beszélünk, hát hogyha valakinek van egy jó osztály általános iskolába, akkor 8. végén mindenki sírri, egymás nyakába borul, mert változik az élethelyzet, és tovább kell menni, és fölbomlik. Egy osztályközösség naponta ott együtt vannak, és ez megváltozik. Mindenki megy a gimnázium, középiska, stb., és új társaságokhoz csatlakozik. Nekünk is valószínűleg gyerekként ez volt, amit a Juli mondott, egy olyan probléma, hogy mi annyira megszoktuk ezt a rendszert, meg egymást, meg a csapatot, hogy ezáltal, hogy vége lett a munkának, ezáltal maga a csapat, ez a kis mini osztály került különböző helyekre, és ezért van az, hogy a mai napig, és ugye mindenki most már felnőtt, dolgozik, család, stb., és egyre ritkulnak a találkozások, mert már nagyon nehéz összehozni. Réka? Igen, de azért néha meg hiányoznak egymásnak, és akkor igen. Van között. Hát azért van, persze, azért úgy össze-össze jön. De azért a szakma vonzódása is megmaradt mindannyiunkban, tehát az, hogy egy légüres tér meg egymást hiányoltuk, de hiányoltuk szerintem mindannyian a kamerát, a forgatásnak a munka érzetét, azt, hogy elkészül valami, tehát hogy azért nekünk ez ugye az életünk volt valóban, és ez a légüres térhez ez is hozzátartozott, hogy most nem csak egymást hiányoltuk. Most csak a Norminász, hogy alakult, mert tudom, te mentél a legtávolabb igazából így a média munkától. Hát én elég messze mentem, igen, tehát amikor én végeztem a középiskolában, akkor 4 évet egy szexshopban dolgoztam, tehát az elég messze van, majd pedig a vendéglátásban helyezkedtem el, Írországba, Spanyolországba éltem, és ott dolgoztam, és utána hát igazán a gyerekek miatt hazajöttem, és most a vendéglátáshoz köthetően valóban, de inkább oktatásokra meg márkaépítéssel foglalkozom leginkább. Mondjuk úgy, tehát, de valóban messze van tőle, de azért közel, hiszen ugyanúgy előadásokat tartunk, és stb. Stb. Amit tanult, vagy amit ott felszedett magára, azt hasznosítani tudja. Miért ért véget a kölyökidő? Kérdezem ezt azért is, mert nagyon szimbolikus, hogy igen, akkor ér véget, amikor elindulnak a kereskedelmi tévék. Miért nem lehetett A. folytatni a magyar tévén, B. Annak átvinni Kert tévére? Mind a kettőnek megvan az oka, meg... Tehát az, hogy miért lett vége, annak személyi okai vannak. Elmondhatod? Új vezetés lett a gyerekosztályon.
három hölgy, aki hölgyek előtte egy szobában laktak, egy olyan helyen laktunk, egy olyan lakásban, aminek volt egy emelete, az emelet egy nagy tér, ott voltak a próbák. Ők meg ott egy szobában, másik szobában volt a kölyök időstáb szobája. Ezek és hát elviselni azt a 8-12 gyereket próba közben az elég nehéz, és nem is nagyon haragudtak ők. És ők lettek a vezetői az osztálynak, és akkor azt mondták, hogy kölyök idő ennyi, majd valami hiteles, rendes műsort csinálunk helyette, nem sikerült. Na mindegy, de nem voltunk akkor kétségbe esve, vagyis én nem voltam, mert akkor voltak pályázatok a kereskedelmi televízióknál bizonyos műsortípusokra, műsorhelyekre, és ugye mind a két nagy tévé kiírt gyerekműsorokat, mert a közszolgálatiság kötelező volt nekik, és a legkönnyebben úgy tudsz közszolgálati sávot csinálni, hogy azt tudod, hogy gyerekműsor. És mind a két csatornára pályáztak tulajdonképpen ezzel a formátummal, tehát hogy kölyök időtípusú valami műsorral. A végül is a Sándor István az TV2-höz vitt egy nagy csomagot, minket is benne, és azt meg is nyerte, és el is kezdtünk dolgozni. Akkor azonban rögtön kiderült, hogy fogalmunk sincs arról, hogy kereskedelmi televíziózás, mert a közszolgálati szemlélettel, szívvel, lélekkel próbáltunk ott csinálni valamit, nekem 8 szimmel, minden szívünket beleraktuk, de minden adás után egy nagyon kedves, tisztelettudó fiatal hölgy volt a főnök, aki egy ilyen hosszú hibalistát írt, hogy mit csináltunk rosszul. De formahibákat, tartalmihibákat, milyen hibákat? Hát például az volt, hogy meghívtuk, akkor volt elég hosszú idő volt, és volt mód arra, hogy ilyen hosszabb interjúkat csináljunk, és meghívtuk a Kemény Henriket, például, és a Dargai Attilát, ez volt két ilyen jellegzetes példa, és megjött a külföldi tulajdonos, belenézett az adásba, azt mondta, ki ez a két öreg ember, és miért beszél ilyen sokáig? Hát fogalma se volt, hogy két micsoda művészről, micsoda a magyar gyerekkultúrának, micsoda csúcsairól beszélünk, vagy a magyar kultúrának is. És hát ugye az ismer, vagy még emlékszünk, még te is tudod, hogy azért mindegyikük jó előadó volt, jó pofa volt, visszas volt, és nagyon nagy érték volt mögöttük, és nem tetszett nekik, meg akkor a, például volt egy Geszti interjú is ugyanebben a szériában, és elég hosszan a Geszti az éppen jobb formában volt, dumált, jobb faságokat mondott, mindenki röhögött, de nem voltak vágóképek, mert utálom, tudod, mikor így bevágnak egy képet, nem részben azért, mert elvágták a folyamatot, részben azért, mert csak, és én azt nem szeretem, mert ha nekem dumál valaki, mondja a sztoriát, akkor őt akarom látni. Nem azt, hogy a néző unatkozik, vagy mosolyog, vagy bármit csinál. Azért nagyon, az nagyon rossz néven vették, hogy nem volt vágókép, mert meg volt határozva, hogy mennyi időnként kell bevágni valami másik képet, és tök mindegy, hogy te mondasz egy sztorit, és én figyelek, hogy mi a vége, vagy miről szól, és akkor engem nagyon megzavar, hogyha közben azt látom, hogy a Réka unja, vagy beszélget a mellette ülővel, na mindegy. És akkor ilyesmi, tehát voltak, ezek voltak a fontosabb dolgok, hogy nem tetszett a riportalany, hogy nem tetszett a hozzáállás, de hát akkor voltak ilyen apróságok, a inzertek, nem érdekes. A lényeg, hogy nem jött, hogy hosszú volt minden, hogy az egész lassú volt, és az egész probléma felvetések se voltak elég frappánsak, nem voltak elég izgatóak, tehát akkor már mást vártak. Hát mindegy, tudjuk, a kereskedelmi televízió műfajai eleve mások, és mi pedig ezt honnan tudtuk volna, nem tudtuk, nem, külföldre még nem jártunk, és hát megbuktunk rá, de nem csak mi, hanem az egész Sándor István csomag. Ugye, mi volt ennek a műsornak a címe? Még egyszer mondd el, kérlek. Nekem nyolc. Én reggel volt 8-kor, azért volt nekem 8 a címe. És egy ilyen élő adály. Hogy éltétek meg ti a végét a kölyök időnek? Én kifaroltam. Igen. Én kifaroltam ezelőtt. Tehát én pont ez, amit mondtam, hogy én gimnáziumban úgy éreztem, hogy ez már tök ciki,
bocsánat, és én így elkezdtem úgy nem elmenni, már így mondtam, hogy nem érek rá, nem akarok jönni, és én úgy szép lassan kifaroltam, tehát én ebben nekem 8-ban már nem is ment. Ezzel tudtál megértő lenni, vagy árulásnak élted meg? Ezzel tudtál megértő lenni, vagy árulásnak élted az meg? Nem volt árulás, mert ugye az volt a helyzet, hogy ők voltak az első csapat, megöregedtek, hát akkor jöttek a Juliék, volt a második, és volt és egy mi? Harmadik társulat is. Igen, ti vagy. Ti, mi igen. Na, az nagyon erős, jó társaság jött akkor össze a 95-ös válogatásnál, és utána, mert ők is elkezdtek öregedni, jött egy újabb fiatalitási hullám, de azok nagyon helyes, ügyes, jó figurák voltak, karakterek, de már nem tudták kifutni magukat, mert már nem volt rá idő. Ez volt a Kinizsi Otto, Varga Bálint volt, igen. Szarka Szilvi, Szelőcélük, két gyönyörű szép kislány, meg egyáltalán megvoltak a tervek, hogy hogy lehet majd ő belőlük is őket felhozni. Robi? Amellett, hogy mindnyájunkat rosszul érintett, hogy véget ért egy nagy korszaka az életünknek, emellett én mindig is úgy gondolkoztam erről a történetről, hogy ez egy nagyon hihetetlenül elképesztően sikeres magazinműsor volt, de semmi nem tart örökké. Tehát hányszor láttunk olyan műsorszériákat, akár szappanoperákban most nevesítsük, hogy megy 10 évig, 15 évig, az elején baromi népszerű, de egy idő után kifárad. Vagy túlságosan megszokják, elfárad, kifárad, az emberek kiöregszenek és GPS-sé válnak, stb. Tehát szerintem ennek ez volt az íve. Igen, mert hát nyilván, mint érték, lehetett volna tovább vinni, bár ebbe is kételkedem, mert már látod, a tyúkot akarták megtanítani tojni. Tehát most, ami sikeres volt a Magyar Televízióban, hirtelen egy zöldfülű kereskedelmi televízióban már belekötöttek. Egy sikeres múlt után is a verába vagy a tartalomba. Tehát azt gondolom, hogy ennek eddig volt szavatossága, és így még... Érezhetően fölbosszant. Egy picit igen. Nem, nekem más problémáim is vannak. Akkor én elmondom a legfontosabb problémámat. A Julival volt szerencsénk többek között Hoppá, itt vagyunk című műsort vezetni. Ez egy olyan műsort, képzeljétek el, hogy este 7 és 8 között ment, még mindig a Magyar Televízió berkein belül, és ez még bőségesen már a kereskedelmi tévékkel paralel ment, tehát ezt abszolút párhuzamos volt, már bőven voltak, és ez a műsor ez olyan volt, hogy fiatal zenekarokat hívtunk meg, fiatal előadókat, fiatal tehetséges költőket, de laza embereket, akik érdekelhetik a tinédzsereket. Tehát ez is egy picit így a nagyobb fajta gyerekeknek, tinédzsereknek szólt. És elmondtuk a műsor elején, hogy figyeljetek ide, ez egy élőadás, aminek az a varázsa, hogy te most nézel engem, minket, őt, aki most beszélget velünk. Írj egy SMS-t, és a beszélgetés közben megjelenik az SMS, és mi föltesszük a te kérdésedet a riportalanynak. Hogy mekkora show ez, hogy ott te tudsz a tévé előtt is kérdezni. És már ott éreztem, hogy itt valami nagyon-nagyon nagy baj van, mert nem egyszer, meg nem kétszer volt olyan, hogy egyetlen egy SMS-t nem kapott a műsor, tehát szinte az érdektelenség, és párhuzamosan velünk meg ment mondjuk egy ilyen valóságshow, ami szerintem, ez az én véleményem, szerintem az a televíziózásnak a legalja, de mindegy, ez az én véleményem. És egy valóságshowba pedig, ami párhuzamosan ment a mi kvázi értéket képviselő műsorunkkal, abba pedig több százezer ember vette fel a telefont emeldíjas SMS-sel, hogy a Putyi, a Tyutyu, meg a Gizi, meg a nem tudom, ne essen ki. Tehát, vagy az ottani tévén voltak emberek, akik megszervezték ezt, hogy küldjék be az SMS-eket. Csak érted, hogy mennyire megváltozik egy országnak a média és a nézők hozzáállása abban a pillanatban, hogy elindul egy másik fajta hangnem. Uh-huh. Ami nem biztos, hogy rossz kell, hogy legyen, csak már ebben egy ilyennek nincs helye. Vagy... Erről akkor beszélünk még egy körben, mert csináltunk egy összeállítást arra vonatkozóan is, hogy nézett ki az utóéletetek, miután elindultak a kereskedelmi tévék, ilyen-olyan műsorokban mindannyian megpróbálkoztatok érvényesülni vagy így, vagy úgy, és nagyon érdekelne, hogy nektek mi a reflexiótok ennyi évből visszatekintve erre az időszakra. Szóval nézzük meg néhány rövid részletet ebből most, és aztán nálatok a szó. A megegyezés értelmében nem sokára nagyon csinibini NSYNC babák látnak napvilágot, de az első kollekcióban még nem a fiúk lesznek, hanem három lányka, akik természetesen NSYNC rajongók. Jövő héten az új klippel jelentkezünk majd. Ez egy videó között, ez pedig DVD. Magyarosan DVD, nehogy a nyelvőrök ránk pirítsanak. Mesztelen jóga, csak ennyit mondok. Igen. Egyszer csak csengetnek, emberünk kimegy, és besétál egy pasival, és így átsétálnak előttem. Jó. És akkor megint csengettek, és megint bejött egy pasi,
És akkor mondtam, mivel hárman ünnepeljük itt ezt a mai jóga órát, így rajtam kívül nem lesz nő, illetve csak a jóga oktató. A világon a legjobb dolog gyereknek lenni. Már csak azért is, mert a Teletékában remek és igényes gyermek és mesefilmek érhetők el. De a kölyköknek idő kell a tanulásra is, ebben is segíthetünk, ott vannak a kötelező olvasmányok feldolgozásai. Így a nyavajás kölykök szórakozva tudják meg, hogy volt anno. A bányász zsargonban a műszak végét úgy hívjuk, hogy fájront. Most ezt bejelentem. Halló! Fájront, halló! Most vége a műszaknak, mehetünk fájront pihenni. Igen. Nagyon szépen köszönjük, élmény volt. Segítsetek valamit megérteni. Van a rendszerváltásnak egy ikonikus műsora, amit százezerek néznek, nyilván hatalmas figyelemirányú rátok. És miért nem sikerül ezt a figyelmet arra felhasználni, hogy ne tudjanak egy első kereskedelmi tévés próbálkozásnál így elsöpörni egy teljes csapatot, aki korábban meghatározó, éveken keresztül generációk számára meghatározó televíziós élményt szolgáltatott? Figyelj, a kereskedelmi televíziózásnak van egy alapelve, ami teljesen logikus, hogy ők nullából elkezdtek Magyarországon sugározni, amihez ők természetesen vadonatúj arcokat kerestek, amik a brand mögé állhatnak. És akkor ebbe mi nem nagyon férünk bele. Illetve hazudok, mert annyiba belefértünk, hogy ez egy külső produkcióként, külső gyártásként, mi a Rékával a frissen indult, ropogósan indult TV2, amit csináltuk például a Chips című műsort szintén fiataloknak. Élő. Élőbe. De úgy, mint hogy azt mondja nekünk egy csatorna, jaj, de népszerűek voltatok 5 évvel ezelőtt, gyertek, legyetek itt valami fontosabb műsorvezetők, vagy valami, erről szó nem lehetett, mert ők a saját arcaikat próbálták megteremteni a csatornájukhoz. Nem tudom. Szerintem egyesével kellett érvényesülnünk. Tehát nem lehetett megtartani a csapatot. Nem lehetett kollektíven tovább lépni valahol. Veremek csapatban gondolkodik, ezt nem szereti senki, semmilyen új főnök, igen, hogy ő hoz egy csapatot. Hm. És azt, én azért nem tudom ezt az egészet. Engem meg te bevittél egy burokba, életemben másodszor tegezem, én ott maradtam tavaly Katalin napig, tehát én erről nem tudom, hogy ez hogy van, így kereskedelmileg. Nem úgy érzem, hogy a kölyök időberkeink kívül valahogy szólóban egész egyszerűen nem funkcionáltunk, vagy hát nem úgy funkcionáltunk, ahogy ők azt így szerették volna. Tehát, hogy láttak minket kölyök időben, azt úgy szerették, és akkor elindult valami egy TV2-n, vagy egy RTL klubon, vagy akárhol, ahol már egészen de mások lettek. De azért félreértés lehetszik, a Chips az egy baromi népszerű műsor volt. Igen, és mindannyian jól ismerjük. A Rékát én váltottam a főtérbe, az is egy nagyon népszerű műsor volt, az már felnőtteknek szólt, az egy turisztikai műsor volt, egy országértékeit egy picit közelebb hozva a nézőkhöz, kicsit csábítgattuk őket ide-oda-moda. Én például baromira élveztem ezt a fajta elfoglaltságot is, bár az már nyilván nem egy kölyök idő csapatmunka volt, egy másfajta csapatmunka, egy ilyen szóló műsorvezetés, de attól még ezek azért, tehát én nem éreztem azt, hogy én húgy, de félre vagyok állítva, és családnal vagyok csapkodva, szóval... Nem. Te azt furcsálod, hogy a túróban létezik az, hogy egyetlen ember sem maradt képernyőn ebből a társaságból? Hát, hogy egy csapatot jutok ebből, tehát hogy szerintem az van, hogy alapvetően nem? Ugye a kereskedelmi televíziózással abszolút individualizálódik a televíziózás abban az értelemben, hogy nem csapatok vannak, nem alkotó kollektívák vannak, hanem arcok, akikhez így vagy úgy, de társulnak teátorcsapatok, és hogy tök érdekes, hogy miközben nektek azzal telik a nyaratok gyerekként, hogy filmeket állítotok elő, amit együtt írtok, együtt gyártotok, együtt játszátok el, hogy ebből semmi nem marad meg a felnőtt korotokra. Hát de miért? A Jó barátok újabb szériára nem áll össze, és meg számtalan példa van erre. Ez akkor volt jó, és úgy, ahogy mi voltunk gyerekként. Egy felnőttbe ez nem lehet átültetni. És képzeld, hogy milyen szánalmas, szerintem szánalmas és vicces lenne, hogyha most így hirtelen összeállnánk, és csak poénból csinálnánk egy kölyökidő műsort, így közel 50 évesen. Nem gondolnám, vagy pedig nem kölyök időn. Középidőt például meg lehet. Korosodó? Te mondtad valamelyik riportban, hogy megörülnél, ha a gyereked olyan lenne, mint te voltál. Igen, mert én amilyen intenzitással rendelkeztem gyerekként, én most így felnőttként nézek vissza, azt én nem tudom elviselni. Hát, csomószor egyébként megkapjuk, és bocsánat, közben, hogy amikor így találkozom emberekkel, megismernek, és akkor helyre tesszük, hogy igen, kölyök idő, onnan ismersz, jó, megvan, és akkor így nosztalgiáznak, hogy milyen jó lenne, ha ma is lennének ilyen műsorok.
És mindig vissza szoktam kérdezni, te szerinted a te gyereked leülne, és ezt végignézni elejétől végig ezt a műsort? Nyilván nem azt mondja, a 90-es években ment, hogy egy ilyen típusú műsor, na, hadd idézem a Rékát, te a chat szobában így nyilatkoztál, készült veled egy ilyen interjú, amikor azt kérdezték, hogy mégis mi a helyzet a közmédiával, és ez a 2000-es években volt. Akkor azt nyilatkoztat 2000-es évek közmédiáról, vannak problémák, az egészet gyökerestül kéne kitépni a helyéből, és maradva a hasonlatnál, új földbe, új helyen kellene erültetni. Csak ehhez nagy bátorság és sok pénz kéne. Azért szerintem egyre több jó, igényes, színvonalas műsor kerül a képernyőre, de te nem gondolod? Kérdezel vissza a kérdezőhöz. Hát ugye itt az a kérdés alapvetően, hogy ez politikai kérdés, hogy lehetne csinálni olyan gyerekműsort a mai kor kívánalmainak megfelelően, ami tudna hasonlóan széles körben megszólítani gyerekeket, mint ahogy tudott a kölyök idő? Pont, bocsánat, csak a Balázs nagyon egyértelmű azt mondja, hogy ez egy politikai kérdés? Nem, ez az identitás kérdés, hogy most közszolgálatinak nevezem magam, vagy úgy viselkedek, mint egy kereskedelmi, csak az államtól kapom a pénzt. Nem tudja. Nem nőtt föl a feladathoz. Nem identifikálta magát a köztelevízió. De miért nem? Na, az politika. Szerintem az politika. Mondjál valamit, aztán végigmondom. Réka nagyon elkeregedett azt. De nem lehet, figyelj, be kell látnunk, hogy a mai gyerekeknek annyira más világ. De akkor is lehetne, akkor persze is lehetne, de az, amikor, akkor azért valljuk be, hogy azért a sikernek nem csak a tartalom, meg a személyiségek, meg az ötletek, hanem az is volt az alapja, hogy akkoriban az emberek ugye egy csatorna elé ültek le. Most a gyerekeknek annyira el van szórva a figyelmük. Jó, ez platform kérdés, nyilván több platformon kéne ezt egyszerre csinálni, de azt nekem nem mondta, hogy annyira megváltoztak volna 30 év után a gyerekek, hogy ma lenne egy olyan műsor, amit gyerekek csinálnak, azokról a problémákról beszél, amelyek érintik őket, őszintén megszólítja őket. Nem, biztos, hogy nem hazudik a képükbe. Biztos, hogy arról érezzék azt, hogy végre van valami, ami megpróbál arról beszélni, ami egyébként belül engem, éjszakánként, amikor odahozom a takarót, szorongok tőle. Igen, ebbe igazad van, hogy ez nagyon fontos, hogy gyerekek tudjanak minden korosztályból, mindenki tudjon a problémáiról beszélni, vagy hallgatni a véleményeket. Én azt mondom, hogy a mai világban már piszkosul nehéz ezt ennyire a figyelem középpontjába helyezni, és ilyen népszerűségre felfutatni, mint annak ide a kölyök időt. Tehát elaprózódik a történet, én erről beszélek, és éppen ezért szerintem nem ismerik bevállalni, mert úgy érzik, lásd, megint csak kereskedelmi televíziós, miről szól a fáma, nézettség. Ha valaki egy picit alá megy a vonal alá, először cöccölnek, utána hát gyerekek, akkor köszönjük szépen, viszlát, nem hoztátok a kvótát. Tehát ez egy olyan harc, amire vele nekünk még nem kellett fölvenni a versenyt, tehát még nem erről szólt. Igen, Júli, hát voltak Igen. Én nehezen tudom elképzelni azt, hogy egy mai fiatal leüljön egy olyan, egyébként az ő problémáival foglalkozó műsor elé. Tehát, hogyha ma készülne egy ilyen műsor, én nem tudom elképzelni azt, hogy egy gyerek leüljön, és mondjuk 25 percen keresztül üljön a tévé előtt, és ezt nézze. De más platformot mondott. Na jó, de más platformon, más műfaj. De figyelj, bocsáss, tehát influencerek ezt megteszik. Igen, pont. Tehát, az a kérdés, hogy azt hagyjuk-e, hogy a gyerekeink a naptejreklámot, a barna köröm lakkot és stb. Reklámozó influencereken keresztül szembesüljön mondjuk, nem tudom, a környezetvédelem kérdésével, vagy vállalja ez a retkes állam azt a feladatot, hogy a gyerekeknek a nevelésében, a gyerekeknek a társadalomhoz való csatolásában hozzá kell segíteni őket tudással, kulturális tökéletes egyebekkel, és ebben ad lehetőséget egy új generációnak, hogy ebben szerepet vállaljon. Igen, de ez már politikai kérdéssé válik, mert mi az, amit mondasz a gyereknek? Hát milyen fajta vélemény alapján fogalmazod meg, és jó, hogy ők kialakítják. Akkor könnyebb volt még, mert mint mondtam már, akkor már lehetett dolgokról beszélni, és még lehetett, de most egy csomó dologról megint nem lehet. Meg akkor mi? Ez a felnőtt identitás keresés, amire ez a rendszerváltás utáni világ ráállt, akkor mi van? Nehéz lenne ugyanúgy csinálni egy ilyen műsort, mert nem olyan egyértelműek a dolgok. Lehet, szerintem lehetne. Akkor 4x6 percben bejelentkezik a TikTokon, tök mindegy. Nem, minden, a kevésbé őszinte, egyáltalán nem őszinte a világ. Meg elfogadják a gyerekek? Minket elfogadnak? Balázsot kérdezem, mert a Balázs nagyon... Nem velünk. Csak a Balázs nagyon súlyos csöndben merült itt, hogy ez az... Most nyilván neked egy speciális helyzeted van, és nem akarom megnehezíteni ezt, és köszönöm, hogy egyáltalán elfogadtad a meghívást ide. Lehet, hogy már önmagában ezzel kockáztatod az állásodat. Már nincs neki. Azért tavaly Katalin napon búcsúztunk el itt 3 kilométer egymástól. Akkor nyíltan kérdezem. Ez, hogy ilyen típusú beszélgetés, mondjuk, amíg te ott voltál a köztévében 2010 óta,
Fölmerült egyáltalában? A típusra, hogy oldjunk meg egy problémát? Mit tudom én, él ebben az országban néhány százezer gyerek, nem akarunk esetleg csinálni nekik valamit? Nem. De mit? Nem, bocsánat, ha a Balázs ad válaszolni. Van ilyen szerkesztőségünk, van ilyen igazgatónk, biztos, hogy lett gondolva rá. Mondja már valamit. Mondjak valamit? Ne apadjon el a szó, Balázska. Egy oktatási minisztériumunk sincsen. Miről beszélünk? Ki törődik a gyerekkel? Senki nem törődik a gyerekkel. Tanulja a rovásírást. Most már mondhatom. Le vannak akkorára magasról tojva, mint a gép. Senkit nem érdekel a gyerek. Őt érdekli, mert ő még csinálja a blogjait, meg hülyéskedik. Senkit nem érdekel. Nincs benne a... 1949? Mm-hmm. Nincs benne a 1949-ben. Marketingben. De a közszolgálatnak pont az lenne a lényege, hogy nem számít a 1949. Én ott vagyok 33 éve, én nem láttam erre most kísérletet. A legrosszabbakat kéne mondanom, de nem fogom mondani, mert előttük nem mondom. Kérdés, hogy vissza lehet csábítani a mai fiatalokat, akik mondjuk... Akkor nem tévé, akkor más platform, hát igen, ott van igen. A telefon, hát lehet, most már van, őket, most van egy telefontársaság is. Tudnánk őket. Ez szkeptikus vagy? Én szkeptikus vagyok, mert mondom, az elmúlt jó 20 évben hát, annyira kettő gyermekem van. Annyira... Hát nem tapasztalod ezt az érdeklődést? Tapasztalom, és próbálom egy kicsit visszafogni, tehát annyira ömlik a szenny, és annyira alacsonyra tették a mércét most már a televíziós műsorokkal, hogy olyan, mintha annak a zászlója alatt, hogy jaj, nem is kell normális a dologról beszélni, csak kapcsolódjunk ki, mert leülök este, hazaérek, akkor csak ki akarok nézni a fejemből, és ilyen duma mögött olyan szánalmas, tartalmatlan műsorok és tartalmatlan embereket tesznek képernyőre, akik semmi módon nem motiválhatják a fiatalokat, és ezekből az emberekből csinálnak sztár. Tehát az amikor oda mennek és autogramot kér egy mai fiatal egy ilyen senkiházitól, akkor miről beszélünk? Akkor tudjuk, biztos, hogy meg tudjuk szólítani ezeket a gyerekeket, akiknek nem hibájuk, ez az a korszakuknak a tragédiája, hogy ennyire ellettek csapva a, nem is tudom, a normálistól, vagy én nem tudom, hogy fogalmazom. Verában nagyon illetlen módon többször is már belefolytottam a szót, úgyhogy gondolom, ja, de nem is tudom mondani. Már mit akartam, mert... Akkor a többiekhez fordulok, és akkor hát addig neked eszedbe, hogy mindenképpen szeretném, hogyha veled zárulna a műsor, egy körkérdésre, vagy egy zárókérdésre van még időnk, hogy valami olyasmivel is zárjuk, ami mégiscsak fölmutatja az erényeit a kölyök időnek, és segít egy kicsit jobban megérteni és átélni a nézőinknek. Szóval, hogy itt ül most a Vera, felteszem, hogy az, hogy ti ebben a műsorban szerepet játszottatok, hogy megismerhettétek a Verát kisgyerekként, annak alapvető személyiségformáló hatása volt. Lehet, hogy voltak negatív hatásai is, de azért azt gondolom, hogy alapvetően pozitív hatásai lehettek. Mi az, amit biztosan ennek köszönhettek az életetekben, és ami szerintetek egy olyan tudás, amit esetleg szívesen megosztanátok a szélesebb nyilvánossággal is, egyben föl is hívnátok a figyelmet arra, hogy erre érdemes figyelni, hogyha az ember valahogy jól szeretné az életét menedzselni, szervezni, megélni. Hát mindenképpen szerintem egy magabiztosságot kaptunk mindannyian ettől a műsortól, és tényleg azt, hogy olyan sztárokkal, meg olyan emberekkel találkozhattunk és beszélgethettünk velük teljesen egyenrangúként, vagy teljesen így normálisan, ami szerintem... Tehát, hogy azt köszönhettem én szerintem ennek, hogy nem nagyon vagyok zavarban, hogyha mondjuk egy olyan emberrel kell beszéljek, aki nem tudom, híresebb vagy gazdagabb, vagy nem tudom, bármi másban előrébb van, mint én. És állampolgári öntudat? Például, igen, nagyon fontos. Igen, abszolút. Tehát a munkám során én tényleg, tehát hogy találkozom nagyon-nagyon híres világsztárokkal, és tényleg teljesen jól el tudok velük beszélgetni, és szerintem ennek egy része azonnal jön, hogy igazániból a kölyök időben találkozhattam már akkor olyan emberekkel, akik előrébb jártak a karrierjükben, mint mi, vagy nem tudom, átlag ember. Én mindent a Verának köszönhetek. Tehát, hogy én valószínűleg valahol egy művelődési házban gyerekprogramokat szerveznék talán. Nem hangzik rosszul. De valahol nagyon nem csinálnék semmit. Uh-huh.
Az, hogy nekem volt egy akkora szerencsém, hogy bekerültem ebbe a műsorba, és ugye Vera azt mondta, hogy csináld és próbáld ki. És mit szólnál, hogyha most már nem csak szerepelnél, hanem mondjuk akkor mit írnál, milyen szöveget írnál, és akkor próbáld meg, hogy milyen, hogyha te írod a forgatókönyvet, akkor írjál már egy forgatókönyvet, akkor próbáld ki, akkor írjál cikkeket, mi lenne, hogyha ezt csinálj. És egy csomó olyan lehetőséget adott, de csak úgy lögdösött, hogy próbáld meg, próbáld ki, és megpróbáltam, és beadtam, és ott működött, és azt mondták, hogy figyelj, ez tök jó, és ezt csináld. És így aztán egy csomó kapu kinyílt nekem, tehát egy csomó olyan munkát kaptam, egy csomó olyan lehetőséget kaptam, amit, hogyha nincsen a Vera, nem arról van szó, hogy ő nyitotta ki nekem ezeket az ajtókat, de ő adott egy löketet, hogy próbáljam ki magam, ő adott egy megerősítést, hogy ezeket érdemes, ezeket a skilleket fejleszteni. Nekem ma rohadt jó munkáim vannak, és az, hogy én ma ott vagyok, ahol, azt én nagyjából a Verának köszönhetem, mert ő indított el ezen a pályán engem. Úgyhogy én nagyon-nagyon hálás vagyok neki, nagyon sokat köszönhetek neki. De elátkoztál azért ezt. Bocsánat, közben eszembe jutott az M2 nevű csatorna, ott van egy 7-7 nevű műsor, ami normális és nézhető, és ajánlom szülőnek gyereknek. Az animációs filmek borzasztóak, de ez még nem egy csapat, ez megint csak egy ember próbál megoldani problémákat. Hogy... Lehet, hogy most kaszáltattad el, úgyhogy akkor majd... Nem, én a Verának nem biztos, hogy ezt köszönöm, de hogy aki veled szemben van, az ember. Ha másfél méter magas, ha államtitkár. Ezt miért rám néztél? Hát, majdnem 170 szokás. Vagyok, nagyon 160 vagyok. Ezt az alázatot és a tiszteletet én azt a Verától, meg otthonról, de hogy ez így megerősödött bennem, és nem mentem el rossz irányba, azt a Verának köszönhetem. Igen, azt hiszem, hogy ezt összegezhetjük, hogy tulajdonképpen, amiről egyébként a beszélgetésünk mutatott rá, vagy szerintem ebben mindannyian megegyeztünk, hogy mindenkiből, ahogy a műsorban is, önmagát hozta ki, és azt erősítette, amilyen te vagy. Az egész műsor alatt mindenkiben, tehát ugye mi személyiségünk alapján készült a műsor, stb. És hogy tulajdonképpen most egy kicsit így elérzékenyültem, azért nem fogom elbögni magam, de hogy én azt tanultam meg a Verától, hogy jó az, amilyen te vagy. Te vagy. És jó, ha természetes vagy, jó, ha magadat adod, jó, hogyha van önbizalmad, jó, hogyha ha tudod magadat vállalni, és akkor nem lesz semmi baj. Nagyjából így ez. De közben a munkában megad azt, hogy milyen szabályokat kell betartani, figyelni kell, hogy figyelj másokra, hogy tudj koncentrálni, és ezek mind hosszabb távon is, tehát az élet egyéb területein is nagyon-nagyon sok segítséget nyújtanak nekem. Nekem meg a mérhetetlen kora gyerekkoromtól bennem duzzadó exhibicionizmusomnak engedett teret a Vera, mert ő meglátta bennem, hogy valamire jó leszek, és kiválasztott még annak idején a Kicsi a Bors forgatás, akkor 1984-ben, és azóta, hát én a televíziózási életemnek a 90%-ában Verával dolgoztam. Gyerekfilmeket csináltam minden, és tulajdonképpen én nekem ez volt a nagyon jó, hogy bennem valahogy ezt nem is értem, hogy a szüleim se voltak színészek, felmenőim se, senki. Volt benne egy tehetség. És ezt én nagyon élveztem, és ezáltal én nem lettem egy frusztrált ember, hanem én tudtam szerepelni, tudtam játszani, és érdekes helyzetekbe kerülhettem, érdekes emberekkel, és különleges gyerekkorom lett ezáltal, úgyhogy ez tök jó volt. És akkor Vera, két kérdés, az egyik, hogy meséld el, hogy átkozott el a Juli, mert ez nagyon érdekel. A másik, hogy a Hernádét ugye azt mondta, hogy hát csinálj még filmet, és te itt rászlod a fejedet, hogy dehogy fogok én már csinálni. Miért nem? És egyáltalán nem tudom, foglalkozol-e azzal, hogy a következő generációk számára valamilyen módon átadd a tudásodat, valamilyen módon foglalkozz? Nem kérik. Erről erőszakoskodni kéne, de az meg nem jellemző rám, és igen, mondta Ernadi, nagyon helyes volt, hogy reméli még, de nem megy már, mert más a világ, kiöregettem belőle, nem értem pont, értem is, meg tudnám is, mit kéne csinálni, de nem kell, mert volt a tévében egy ilyen fellángolás 10-11 körül, 2010-11 körül, hogy akkor csinálnak gyerek. Igen. És akkor a Athéna, akit megbíztak vele, hogy csináljon a második körben, és csinált egy nagy stábot, és akkor valahogy a Rieger Johanna rábeszélt, hogy engem is hívjon meg. És
meghívott, és próbáltam is, akkor gyerekszínházakkal foglalkoztam nagy rajongással, és próbáltam onnan embereket, tehetségeket, különleges figurákat behozni. Annyit sikerült, hogy a Szabó Balázs volt egy fél műsorvezető, ugye eredetileg Bábos volt, volt egy fél műsorvezető, meg egy darabot fölvettek, de aztán mire lett volna valami, addigra azt mondták, hogy ez sokba kerül, nem kell, sőt, hát még előtte engem el is távolítva szóltak Athénának, hogy engem koptasson le, mert nem kellek én oda, mert nem jó a amit én gondolok, ami mindegy, mert már sok mindenen túl voltam, tehát nem érdekelt ez a dolog annyira, rosszul esett, mert sok munka volt benne, akkor csináltunk nagy válogatást, aminek az eredményében sok tehetséges gyerek előkerült, de már nem volt műsor, amiben szerepelhettek volna. Na mindegy. Szóval nem kellek én már, meg az gondolkodásom, meg már a közszolgálatiban is a nyugdíjazás előtti időszakban volt egy sorozat, a Klipperek, és elvették tőlünk, odaadták egy producernek, aki jött Amerikából, mert azt mondták, hogy mi az, hogy próbáltok. Meg azt nem lehet, hogy egy nap nem vesztek fel három részt. Én meg ugye azt gondolom, hogy vagy jól csináljuk, vagy ne csináljuk, és az nem fér már bele. Jó van. Nem gyűröm a kezem tovább. Szóval ezért nincs ebben semmi baj. Én megtettem már a magamét, tehát még nem lett lelkismert furdalásom, hogy elvacakoltam az életemet. Én a megfelelő korban az akkor odavaló dolgokat mindig megcsináltam. Most már ez akkor nem az enyém. De a Stranger Things az Az elátkozás történetét zárásként nem mondod el? Juli, hogyan átkozott el téged? Ja, hogy átkoztam el. Azért, mert Svájcban volt egy olyan időszak, amikor a Szabó Márta volt az osztályvezető, és akkor ő ilyen nagyon organizálós típus, és megszervezte, hogy az egész osztály elment Svájcba a látássérültek révén, hogy ők is tanuljanak meg síelni, és ott forgattunk ezt meg azt, és öt ember, azt mondta, hogy öt kölyök idős jöhet. Hát mert ugye azért kötött volt a létszám, és nekem meg nem tudom, 12. Ajaj, hát az nem, hát ott nem lehet igazságot tenni már. Sorsoltunk. Hát nem talált, mit találtál volna ki? Én azt találtam ki, hogy sorsolunk, akkor rábízzuk az égiekre. Vagy akkor itt meg kell vennem, hogy én is elátkoztam. És akkor nem került bele, és belekerült van fiú, akkor mindegy. Pláne. Nem került bele, és elátkozott, úgyhogy Juli, más... Juli, tudod, jó volt Svájc? Majd mesélek. Svájcban... Nem átkoztam el senki. Itt voltunk a hegyek, meg hegy, várja, minden csodaszép, és én rögtön megcsúsztam egy ilyen jégbordán, és nem, alig tudtam menni, szóval utána egy fél évig fájt a térdem, mert a szalagom úgy meg... Várja, a Verának azért volt fekete humora, mert az egy dolog, hogy a sorsolás ugye a szerencse keze, és a Juli kimaradt, de közben fölvették azt, amikor mi felszállunk a buszra, és a Juli kimaradt a kiba, tehát... és neki kintegetni kellett, hogy érezzétek jó, hogy így székház elé, és így álltunk. Júliék ott álltak, nem marha jó. Mi azt mondja, akkor menjünk haza, érted? Volt egy-két ilyen külföldi, hogy nem ott volt a sorsolás. Hát de mit csináljunk, hát van egy határ. Ez jó volt. Szuper volt veletek beszélgetni, nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velem ma este. Köszönöm szépen Sök Norbertnek, Gívai Júlinak, Kovácsoknak, Acélékenek, Gaskó Balázsnak és Takács Verának, hogy bizalmat szavaztatok a műsornak, és itt voltatok. Köszönjük, hogy nektek pedig köszi a figyelmet, de nem menjetek még sehova, mert azonnal érkezik a Bujdosó trió kiegészülve Kálmán Andrissal. Mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, amíg nem tettétek volna meg, ha van bármilyen kérdésetek vagy észrevételetek az elhangzottakkal kapcsolatban, akkor pedig várunk benneteket a komment szekcióban. Ha megtehetitek, kérlek, hogy szálljatok be a finanszírozásunkba a leírásban található lehetőségeken keresztül. Munkatársaim nevében köszönöm a figyelmeteket, én Gulyás Márton voltam, hamarosan találkozunk, addig is, ciao.